Szivar ég a számban, leülök a bárban, megnézem a filmet, ennyi az élet. Sziasztok, üdvözöllek titeket! Ez itt a Szivar Mesék második évad 6. része, és természetesen ma itt beszélgető partnerem mindig ezentúl, mert hogy úgy beszéltük meg, hogy... Így beszéltük meg? Hát, ki tudja, hogy így beszéltük meg? Ja, én csak itt voltam, úgy volt, hogy nem is ide jövök. Jó, beúsztál a csőbe. Szóval üdvözöllek természetesen Horváth Gergely. Szia Dani, sziasztok! Üdvözlöm a kedves nézőket, hallgatókat. Geri, hát mesélj róla, hogy mi van itt előttünk, mi lesz a mai... Ja, én elfelejtettem múlt adásra is bemutatkozni. Sziasztok, Varga Dániel vagyok. Most kezdődik csak a műsor. Geriről még annyit, hogy természetesen aki az előző adást látta, az természetesen tudja azt, hogy szivarszomelié, rengeteg időt töltött Londonba, úgyhogy ha nem láttátok, akkor mindenképpen nézzétek meg, és most nem fogom elfelejteni, lájkoljátok a videót, lájkoljátok a videót, és kövessétek a csatornát, és természetesen, hogyha kell, akkor és szeretnétek még további ilyen részeket látni, mert mi tudjuk, hogy tetszik ez nektek, ugye? Akkor mindenképpen a csengőt is előjétek be, és akkor minden héten kapjátok az értesítést, hogyha hétfő estére vagy kedd estére meg tudjuk vágni mindig a műsort. Szóval, Geri, mesélj, mit láthatunk itt az asztalon, mi lesz a mai témánk? Igen, mielőtt felvázolom, illetve bemutatnám a mai témát, azért külön köszöntöm a rendező urat, Gábort és a kedves asszisztensét, Ferencet. Nem, igen, ők is most már szinte minden alkalommal csatlakoznak hozzánk. Hát ugye te készültél, te választásod volt a Hoya de Nicaragua numero uno, azt el lehet így spoilerezni az elején, Ambassador. Mondja csak, figyelj. Mondjuk azt, hogy hogyan történik mindig a kiválasztás. Hát a kiválasztás az igazából így annyi, hogy akkor ezt fogjuk kóstolni. Nem, egyszer kérdezem a Geritől, mit kóstoljunk? Nem, csak jó ötleteid vannak. Az első igazából, mondom, majd amikor olyan lesz, amit nem, akkor... A következőt már te hozod? A következőt én már meg is fogalmazódott egy-két jó ötlet a fejemben. Na, igazából a Hoya de Nicaraguának a numero uno Le Ambassadort fogjuk bemutatni, illetve közösen megkóstolni. Ezt neked még nem mondtad, de számomra ez egy nagyon-nagyon fontos, illetve érdekes szivar, vagy emlékezetes, mert ezt először 2019-ben kóstoltam Londonban, képzeld el. Na. És ugye a Number 6 Cavendishben ott a szivaroknak a túlnyomó része az 90% kubai volt, 10% az nem Kubában készült szivarokból állt, és ott találkoztam először igazából a Hoya de Nicaragua szivarral. És ez volt az első Hoya de Nicaragua szivaron, a Le Ambassador. És már akkor is el voltam teljesen így olvadva a szivar minőségétől, meg az eleganciájától, és nagyon örülök neki, hogy erre esett a választás, mert tényleg ez egy nagyon-nagyon emlékezetes szivar, és tényleg azt mondom, hogy nekem ez a kubai, vagy illetve nem Kubában készült szivarok közül talán ez a úgynevezett benchmark szivar, ami így annak ellenére nem kubai levelekből készült. Amikor legutoljára említettem, elképesztően elegáns. Akkor Geri azt mondom, figyelj, ma lenne, hogyha numero uno Ambassador lenne. Oké. Mondom, jó, hát akkor ezt megbeszéltük. Mondom, akkor ez most nem volt annyira nehéz meccs. Nem, de tényleg ez egy kiváló választás, Dániel, úgyhogy. A másik, amit mindenképpen meg kell említeni, hogy köszönjük szépen Alföld Tabak ZRT-nek, Kft. ZRT szerintem. ZRT-nek a humidort, 389/400-as számú humidor, tehát azt jelenti, hogy 400-as limitációval kapható humidor. A Hoya de Nicaraguának a numero uno, itt, hogyha gyakorlatilag ezt megnézzük, itt majdnem, hogy úgy lehet mondani, hogy méretre van igazítva a numero unohoz, a Ambassadorhoz, a Premierhez, és megakadok, mi a harmadik? Most megfogtatok vele. Magyarországon és Európában van Ambassador és a Premier van. A Premier, viszont ezt majd ide fogom írni nektek, hogy mi a harmadik, mert ezt most így per pillanat elfelejtettem, meg én nem is néztem meg, mert annyira nem foglalkoztam vele, hogy mondom itt ugyebár ezt a kettőt lehet kapni, először jött a Ambassador, utána pedig a Premier. Szóval, és a Gábor, amikor benn voltam nála, akkor említette, hogy hagyd már szóhoz jutni a Gerit. És mondom az előző adásban, a Geri beszélt végig, én meg élveztem azt, hogy tudtam végre szivarozni. Nem, most fordul a kocka, Dani, most csak így majd így pislogok és... Nem. Úgyhogy most szerintem kezd el, és akkor megpróbálom én is elmondani azt, hogy mit tudunk szerintem. Mert mindenképpen kell tudnotok így a snittek, illetve a műsor elején, hogy
mindig itt csak összeülünk. Én általában, hogyha valamit kidolgozok, vagy valami van, akkor vagy elhozom a Gerinek, vagy a Geri hozzá nekem. Tehát ez ilyen össze-vissza oda. Spontán, abszolút. Teljesen spontán. Úgyhogy erre nem készülünk. Mi annyi a készülésünk, hogy nyilván otthon magunkba átolvassuk ezeket a részeket, de nincsen megosztva az, hogy milyen anyagot hozunk, és itt szeretnénk nektek úgy megfelelni, illetve úgy elmondani ezt az egészet, hogy lássátok azt, hogy mi, hogyha leülnénk, akkor hogyan mondanánk el, és ez szerintem életszerű, szerintem mellette egy olyan eleganciát hordoz magába, ami alapjába véve szerintem a szivarozáshoz kell, főleg egy numero unohoz most per pillanat, és ez tudja azt az életszerű képet hozni, amik talán a Gerinek az eleganciájával, nekem pedig talán mondhatni a szétszórtságommal együtt összerakunk per pillanat. Én ezt nem így fogalmazom, de igazából én azt mondanám, hogy ha most röviden össze kéne foglalnom, akkor azt mondanám, hogy körülbelül 2 mondatban be tudnám mutatni, ahogy a Nicaraguának a történetét, jó, nyilván nem 2 mondatban, és utána lépnél közvetlen, mert mindig olyan finom részletekkel tudod kiegészíteni a történetet, hogy megmondom, ezeket nem is tudom Dani honnan szerzi, mert én szerintem ezek nem is léteznek. Atasé, Pap Gábor rendező úr, az Atasé a harmadik az numero uno Ambassador szériából. Visszatérve egyébként, mielőtt elkezdjük így kibontani vagy bemutatni a márkának a történetét, ugye ez azért is, ez egy gyönyörű szivardoboz, és én ugye nagyon sok szivardobozt értékesítettem, illetve humidort, és én mindig nagyon fontosnak tartom, mindig a részleteket vizsgáltam meg, és hogyha az előbb én ezt most nyitottam ki először, tehát még egyszer láttam már korábban, de ez a második alkalom, hogy látom ezt a gyönyörű szép L'Ambassador numero uno szivardobozt. Az a másik a 001-es volt, nem? Akkor a másik a 001-es lehetett, igen. 001-es volt, amit a Ricsi nyert, azt hiszem van egy a Magyarországon a Gábornak, az Olasz Gábornak. Olasz Gábor, meg van ugye a Mercinek, akkor 4 darab van nekem. az országban. Aha. Az igen. És ugye 400 példány volt limitálva, tehát tényleg ez egy nagyon kis szériás szivardoboz. Viszont ugye mielőtt elkezdtük a felvételt, akkor én kinyitottam, megnéztem, és tényleg tökéletes illesztések, nagyon jó minőségű cédrusból készül. Tehát ez nem csak az a klasszikus, ugye legtöbb esetben, hogyha mondjuk egy szivart vásárolsz, és azt mondják, hogy ez egy ilyen kis humidorban van igazából értékesítve, illetve abban vannak elhelyezve a szivarok. Legtöbb esetben ez nem tehát abban a szivar tárolóban igazából én nem tárolnék szivarokat, maximum kiraknám így a polcomra, mert ugye nincsenek, tehát nem úgy van kialakítva, hogy el tudsz szökni belőle igazából. Próbálok a nézőknek közben egy pár a pára, vagy hát ugye a nedvesség, és az ugye nem tesz jót a szivaroknak, de ez csodálatosan ki van dolgozva. Tehát még olyan apró részletekre is figyeltek, hogyha kiveszed az alsó és a felső kis tálcát, akkor az aljába be tudsz csúsztatni 2 bovida beget, tehát tényleg nagyon jó. Tehát nyilván, hogyha elfogynak majd a szivarok, nyilván ez mostanában fog bekövetkezni, akkor tudod használni igazából. Tehát tényleg ez egy remek. Én őszintén egyébként ebbe numero unót akarok tartani, és mondjuk nekem a kedvencem a L'Ambassador, és a Premier nekem annyira nem, de majd úgyis el fogjuk az adás közben szerintem mondani, hogy miért. Itt nem a lehúzás, hogy itt nyilván az ízlésvilágom az teljesen más, és nekem a L'Ambassador volt az, amelyik talán megtalált engem, úgyhogy én még szerintem fogok venni egy párat, hogy talán, hogyha lehet, akkor mondhatni azt, hogy azzal fogom feltölteni, és abba. Nézd, én azt mondom, hogy így, és gondolom ez a rendező úr, illetve az asszisztensére is érvényes, hogy a L'Ambassador az tényleg a szivar kedvelők körében ez egy nagyon-nagyon magasra értékelt szivar. Tehát nyilván nem csak azért, mert gyönyörű a csomagolás, meg nem tudom én vékony formátum, de tényleg ez egy remek szivar. Ha jól tudom, 94 pontot kapott. 94, én is úgy emlékszem 94 a Cigar Aficionado-ba, de gondolom ez mindig magasra értékelt, gondolom mindig 90 pont fölött. A Half Wheel-be 91-et kapott, azt tudom. Meg még nem tudom, így nézegettem párat, amiben szintén ilyen, azt hiszem a legkisebb pont az 89 pont volt nála, úgyhogy ez magáért beszélt alapjában. Hát az egy elég erős, igen, ez egy jó. Mit szólnál, hogyha úgy kezdenénk, hogy Dani, állok. Nagyjából így most kilépek a kamerából, vagy így félig belépek a kamerába, így megpróbálom a nézőknek is ezt így ezt tényleg erről majd egy pár fotót készítsd, mert gyönyörű, tényleg. Tehát a kidolgozása, az illesztések, hát ez egy... 95? 95, a Cigar Aficionado. Ez egy szép darab. Gyönyörű a lak rajta. Bármit, amit szeretnél, azt mondom. Hát ez a tipikus az a szivar, amikor ugye még a Roy Somers kedves barátom mondta, hogy jó, az mondjuk egy Davidoff szivar volt, de nyugodtan becsukod a szemed, és akkor így leemelsz egyet a polcra, ezt fogom most csinálni, ez tökéletes állapotban lesz a szivar. Nem nyúltam mellé. Hát igen.
még egy dolog. Ugye ez az Obras Maestras szériának az egyik égköve, azt mondanám, de tényleg ugye ezek a... Az Obras Maestras az mit jelent? Azt tudod? Fú, várjál, az Obras, az... Remek mű. Remek mű, igen, az egy mű, igazából az Obras az művet jelent, meg ugye az mesteri Obras mű. építés, egy mestermű. Mestermű, de remek műnek pontosan. fordítjuk. Igen, hát ez egy... Nyilván első ránézésre, ugye ez egy laikus is azt mondaná egyből, ez egy Connecticut levél, ugye ez, ha jól tudom, akkor nem 100%-ban nikaraguai púró, ami jellemző volt a Hoya de Nicaragua márkára sokáig, hanem ez azt hiszem, ez egy ekvádori Connecticut borítólevél. De ugye nagyon érdekes, amikor a szivar borítólevének az árnyalatát vizsgáljuk, illetve azt próbáljuk meghatározni. Ugye ez egy claro, én clarónak mondanám, de ez már annyira világos claro, hogy erre például azt mondom, hogy Kubában erre talán azt mondanák, hogy ez majdnem egy double claro, de igazából annál kicsit sötétebb. Mondjuk azt, hogy akkor ez egy claro borító. Én úgy mondanám, hogy Colorado claro, tehát egy ilyen vajkaramellel fűszerezett. Elképzelhető, hogy nyilván a fényviszonyok vajkaramellel fűszerezett Colorado claro. Enyhén olajosnak mondanám a levelet, nagyon kevés ér látszik rajta, ami a minőségét jobban kiemeli. Gyakorlatilag a mérete az, én azt mondanám, hogy Churchill, de igazából egy Lonsdale, úgyhogy ez... Hát nehéz, ugye, mert ez 44-es gyűrűméret és 168 mm, hogy jól tudom, tehát igazából ez egy Churchill, hát ilyen Churchill, Lonsdale majdnem Churchill. 47-es, ugye, de hát ott ezekben az országokban sokkal szabadabban értelmezik ugye a vitolákat, tehát ott lehet azt mondják, hogy ez Churchill, meg lehet, hogy még azt is mondanák rá, hogy Lancero, tehát tényleg egy csodálatos szó. Most kiveszem a celofánból, és amit mondtál, hogy ugye nagyon-nagyon vékonyak az erek ugye a borítólevélben, és ha belegondolsz abba, hogy egy ilyen vékony szivarnál, hogyha nagyon vastag lenne a levél, ami amúgy nem lenne zavaró, akkor az így nagyon elrontaná az összképet. Mert vékony szivar, vastag levél, és akkor igazából egészen konkrétan csak azt a vastag eret figyelnéd. De hát ez ez szép. Ugye pici kis pindulka farka van, ugye ez a pigtail. És ez nem pigtail. Ez nem pigtail, mert nincs megcsavarva, ugye. Tehát ez nem pigtail, de... Ezt mindnek mondják? Legyezőnek, csavart legyezőnek mondják. Mondanám, de igen. Csavart legyező. Nagyon sokan pigtailnek mondják, és például nem is tudom, az egyik interjúban olvastam, az a keverőnek, a sodrónak az interjúja. Torszedornak az interjúja volt, és ő mondta azt, hogy ő nagyon nem szereti a pigtail megnevezést, mert hogy pigtail gyakorlatilag, de ez egy ilyen csavart legyező alakzat, ami csavart legyező alakzat, és a pigtail között az a különbség, hogy a pigtailnél még nincsen így formára vágva, hanem ott csak elkezdik becsavarni az egészet. Ugye és ez is nagyon érdekes, hogy ez egy ilyen, tulajdonképpen, ahogy megnézed, ez nem az a klasszikus, nyilván ezt máshogy nem is lehet, hanem ugye ez egy rá van igazából, ezt flagnek hívják ugye ezt a részét a levélnek, és ugye ez rá van tulajdonképpen hajtva, nagyon érdekes. Ez ilyen dupla kepp, ha jól látom. Dupla keppel van megoldva, igen, tökéletes. Enyhén vannak ilyen világos és sötét foltok a szivaron. Gyakorlatilag az olajozottságtól talán a leglátványosabb. Hogyha megnézzük gyakorlatilag, amit szoktunk még nézni, jobb oldali lehántású a gyűrűje. A gyűrű az alapjában jöve egy sötétkék árnyalat, két alsó és felső részen megfigyelhető a Hoya de Nicaraguának a jele alul és fölül egy sorban. Hogyha a középen megnézzük, akkor egy fehér alapú aranypecséttel van a közepére kivitelezve a Hoya de Nicaragua, tehát Hoya de fölül Nicaragua egy ilyen kör alakban az egész olvashatóan. Középen természetesen egy háromágú dohánylevél, alul a numero uno fehérrel ki van emelve. Ez egy láthatóságot ad az egyesnek, az Uno-nak a jobb oldali szára egy egyes. Igen. És ez azért volt, mert régen a numero Uno az nem volt kiírva, hogy Uno, csak egy numero 1 volt a neve. Valóban. És később váltották numero Uno-nak, ez 2018-ban volt numero 1, és akkor arra szánták a szivart, hogy kizárólag belső forgalomra, illetve kizárólag nem a Nicaraguai, hanem kizárólag ilyen... Hát ez igazából egy reprezentatív jellege volt ennek a limitált és ilyen delegációknak, fontos embereknek ez azért ajándék gyanánt.
Igen, az azért volt fontos, mert a Hoya de Nicaragua az nem eredeti, vagy a Hoya de Nicaragua Ambassador, az nem magából kiinduló, hanem a klasszikóból kiinduló. A klasszikó, igen. Mert a klasszikó volt 1971-ben, amit John Fitzgerald Kennedy leváltotta, ugyebár, hogy az embargó miatt még mindig megvolt a kubai szivar a Fehérházban, 62. január 1-én volt az embargó, és 71-ig megtartották a kubai szivarokat, mint ajándékozó szivart, és 71-ben váltották le a klasszikóra, a Hoya de Nicaragua klasszikóra a szivarokat, a Fehérház szivarjára pár évig, sajnos csak, de azt tartották meg, és elméletileg azt mondták Martinezék, hogy ez a 2018-ban a klasszikónak az utódja. És ezt olyan minőséggel csinálták meg, mint akkor, amikor a Fehérház szivarja lett a klasszikó. 2018-ban. Igazából a EPCR-nek a... Már egyébként létezett korábban is a Vitola, de ugye csak pont ahogy elmondtad, ez nem volt kereskedelmi forgalomban kapható. Ugye ez volt a hasonló például ugye a Lancero a Cohiba-nak. Igen, a hivatalos megjelenése az 2019-ben az IPCPR-en történt, és igazából ami érdekes, hogy 2018-ban adták ki belső forgalomra, 2018-as évben történt meg úgy a belső forgalomra, hogy előkelőknek, diplomatáknak, mivel ez az eredeti diplomata szivar lett, és azért hozták létre, majd belerakták az Obras Mastresnek tehát a remek mű, és ugye ez pontosan, ez tökéletesen ugye reprezentálva van magán a gyűrű, mert ugye az Obras Maestres szériának ugye mindig van egy ilyen kis aranyozat. Így van, hogyha megfordítjátok a gyűrűt, mert még természetesen mindig a gyűrűről beszélünk, hogyha megfordítjátok, akkor itt van egy ilyen Obras Mastras felirat. Azt kell tudni, hogy az Obras Mastras családba, ami szivarok tartoznak, az mindegyiknél ki van emelve a Hoya de Nicaragua az Obras Mastras, ilyen például a Quattro Cinco és a Cinco Decade például, ami szintén egy különleges építési technika. Cinco Decade, ez ugye az is egy ilyen jubileumi, az a jubilált, ugye az 50. tulajdonképpen az alapításnak az 50. évfordulójára készült sorozat, mert ugye és tudod, hogy mi volt? Az 5 decade, tehát ugye igazából az 5 évtizedet jelöl. És amikor 50 éves lett, tehát 1968-ban alakult a gyár eredetileg, bár 64-ben is volt már, meg van egy ilyen érdekes mód, hogy tehát az mostani tulajdonos az emlékét mesélte 1963-ból, tehát majd ezekre szépen kitérünk, ami ilyen érdekességet ad az egész történetének, de gyakorlatilag, hogyha megnézzük, akkor 1968-tól 50 év múlva 2018-ban, akkor amikor készültek az egészre, tudod-e, hogy mi volt az első lépése a Hoya de Nicaraguának, amivel ezt az egész évet ünnepelték? Nem. Kiadták újra a klasszikót, mert úgy volt, hogy azt le is mentettem nektek itt képbe, de majd ezt ide belerakom, hogy 1968-ban volt először kiadva a klasszikó, utána 2009-ben és 2017-ben adták ki újra a klasszikót, ami 2018-ra történt 50-es éve. Ez nagyon fontos. Ez volt az első lépése az 50 éves folyamatos ünneplésnek, mert utána természetesen jött ő, a numero uno, és akkor így szépen lassan egy csomót kiadtak pont. A Cinco Decade-ot, és egy csomó olyan szivart adtak ki az 50 éves évfordulóra, amivel emlékeztek a régmúltra. 50, és utána most már igazából az 55-et ünnepelték tavaly, tehát ugye is egy nagyon-nagyon jeles alkalom volt, pontosan azért, mert ugye, tehát ez már több mint 5 évtizedről beszélünk. Na és ugye amit elkezdtem mondani, hogy a 68, ugye ez a legöregebb nicaraguai szivarmárka, hogyha jól tudom. Nem tudom, hogy te fogod igazából majd bemutatni a márkát, te mutasd, tehát majd csak így asszisztálok, tudod, hogyha... Nem. Na és ugye, ami szintén, ami nagyon fontos, de ami szerintem ez valószínűleg ez egy igaz ez tény, hogy már 64-ben elkezdtek foglalkozni dohánnyal, és mind a 68, tehát ugye nagyon jól tudjuk, hogy a Castro forradalom után nagyon sokan igazából hagyták el az országot, illetve el kellett hagyniuk az ország, vagy önszántukból, vagy megkérték őket, hogy hagyják el az országot, de hát ugye mivel nem értettek máshoz, ezért környező országokban próbáltak letelepedni, illetve újraindítani a szivargyártást. Ez természetesen a Hoya de Nicaragua szivarmárkára is vonatkozik. Ugye arról is beszéltük, hogy Nicaragua talán az egyetlen, főleg tulajdonképpen az Esteli, ez az északi része, ugye Honduras alatti része Nicaraguának az a terület, ahol kiváló minőségű dohányt lehet termeszteni, illetve nagyon-nagyon jól érzi magát a dohánylevél. De én is bele fogok Danikám így lesni, mert mivel mondtuk, hogy ez egy spontán tulajdonképpen felvétel, illetve beszélgetés. Nagyon-nagyon érdekes, hogy
beszéltünk már többször magáról erről a forradalmi időszakról, ami ugye ugyanúgy Kubát is érintette, majd teljesen igazából végsöpört az egész dél-amerikai kontinensen, és Nicaraguában ugye ott többször tehát váltották egymást mondjuk a szomózák, illetve volt a szandinista forradalom, tehát ugye ott ez nem egy kifejezetten, nem egy ideális tulajdonképpen ország volt egy üzletnek a beindítására, illetve az üzletnek a felfuttatására. De hogyha jól tudom, akkor ugye a maga a szivarmárka, ez Anastasio Somoza, aki a Somoza klánnak volt az egyik jeles képviselője, akik nagyon-nagyon sokáig uralták. Hát ő igazából ez egy önkívülalmi rendszer volt, tehát ugye a Somoza klán az évtizedeken keresztül sanyargatta Nicaraguát, illetve a nicaraguai népet, illetve a másik úr, aki nagyon-nagyon fontos szerepet játszott a történetében, az Daniel Rodriguez volt, de hogyha tudom, Daniel Rodriguez, ő egy kubai családnak volt a sarja, illetve ott látta meg a napvilágot, és ők már nagyon-nagyon híresek voltak, illetve az ő testvére talán, mert ugye volt fia, ugye Diego, aki Daniel és Diego, de itt is volt egy Daniel Diego, aztán lehet utána később a Diegónak is talán egy Daniel nevű fia. A lényeg az, hogy ő volt igazából, az ő farmjain termesztették abban az időben a legkiválóbb minőségű dohányleveleket, hogyha jól emlékszem, és nyilván tehát ott már ők megtanulták azt, hogy hogyan kell jó minőségű dohány, illetve borítóleveleket termeszteni, és nyilván ezt a tradíciót, ezt a tudást későbbiekben ugye tudta alkalmazni, illetve kamatoztatni a nicaraguai dohány ültetvényeken is. Ami nagyon fontos és elnézést, annyi, hogy Diego Rodrigueznek a fia Daniel Maria Rodriguez, Máriát, így nem tudtam összerakni, hogy miért került a Mária bele, szóval Daniel Maria Rodriguez volt az, aki később a korójó leveleket tökéletesítette a saját farmján, és azért kapott korójó nevet, mert a saját farmjuknak az volt a neve, hogy korójó. De ez egy létező ültetvény, és San Luis környékén ugye van több ilyen kisebb zóna, ahol ugye a legkiválóbb. Viszont nekik is menekülniük kellett Kubából. És ugye hát akkor 68-ban ugye megszületett. Kérdezhetek valamit? Természetesen. Még elnézést, csak így nem probléma. Kétfajta történet van, gondold el erről. Igen, kétfajta történet, hogy az egyik a Somózának, ugye, tehát a Somoza... Somoza, amit még el kell szerintem mondani, hogy ő volt a Nicaraguának a 73. és a 76. elnöke valóban, de ugyanúgy érdeklődött és ő volt talán az, aki még amikor Nixonnal járt talán a Fehérházban, akkor ott megmutattak neki egy doboz szivart, és ott látta ezt nem látod, Danikám? Na. A másik? Yeah. És ott szembesült azzal, hogy milyen gyönyörűek a nicaraguai, de ez még jóval azelőtt volt, ugye, hogy megalapították a szivarmárkát, és ott látta először, hogy Nixon kínálta meg egy doboz szivarral, ugye ez már nyilván az embargó után volt, tehát nyilván nem kínálta meg egy kohibával, és ahogy kinyitotta a dobozt, megkínálta a Somozát egy szivarral, teljesen el volt ájulva, hogy úristen, hát ilyen minőségű szivarokat gyártanak az ő országában. És gondolom ez volt az a pillanat, amikor úgy döntött, hogy akkor szivargyártásban is érdekelt lesz. Nyilván nem volt nehéz dolga, mert tulajdonképpen egy elnökként kvázi azt csinált, amit akart. És persze azért már fegyverrel vonult be. Hát, ja, igen. Mert hogy eredetileg akik létrehozták, és ez dr. Alejandro Martínez Cuanzának, tehát a numero uno-nak a tulajdonosa elmondása szerint van. Neki köszönhetjük egyébként, hogy tudjuk az eredeti történelmet, így van. És ő mondta el azt, hogy igazából nem Somoza volt és Daniel Rodriguez volt az, aki létrehozta a Hoya de Nicaraguát, hanem nagyon érdekes ez az egész, ugyanis két másik emberről, teljesen másik emberről kell megemlékeznünk, vagy kell megemlítenünk. Az egyik a Simón Camacho. Az egyik a Nicaragua Cigar CEO-nak az akkori tulajdonosa volt, és a másik pedig a Juan Francisco Bermejo volt. És elméletileg ők hozták létre, csak Somozának megtetszett a márka, ekkor valószínű, ez 68-ban volt, Somoza elméletileg 68-ban így rá is tette, vagy 68 után rá is tette a kezét a márkára, az 76-ban, ha jól tudom, mert hogy 68-ban hozták létre. 68-ban és 70-es években, ugye, mert ő nem sokáig jött, 79-ben ugye ő elbúcsúzott elmenekült az országból, igen, Paraguayba egészen pontosan. És úgy volt, hogy elméletileg tehát ez a két úriember létrehozta, olyan szintű fejlődést tudtak elérni abban az időben, hogy a 71-ben a Fehérház lecserélte a szivarját a Clásicóra, a Hoya de Nicaragua a Clásicóra, majd ami nagyon fontos még az, hogy Somoza
figyelmét, akkor ezt felkeltette, és akkor én most egy nagyon új dolgot tanultam. És Somoza az konkrétan fegyverekkel vonult be a területre, és nem tett rosszat viszont a szivarnak, azt el kell mondani, mert hogy 76 és 78 között a gyár évenként abban az időben egy ugrással, mivel Somoza rátette a kezét, és Amerikában még jobban nyitotta a cégnek a orientációját, ezért 9,2 millió Én is úgy hallottam, hogy majd adtak. közel 10 millió szivart készítettek. Az azt jelenti, hogy már akkor naponta 25 000 környékén volt a szivorszál, és a Somoza igazából a gyárat ekkor, ami nagyon nagy dolgot csinált, az, hogy a régi gyárat leváltotta az új többemeletes Ahol gyárat. most ugye van. ez egy Így többemeletes épület. És ugye ez is egy ilyen nagyon érdekes része ennek a nagyon-nagyon hebes felkelésekkel, nem tudom, fűszerezett időszaknak, hogy Somozáék, ugye, tehát ő eleve nyilván, hogyha meghívta a Nixon a Fehérházba, akkor az már eleve azt jelentette, hogy ők mondjuk nem azt mondom, hogy baráti viszonyban voltak, de nyilván akartak találkozni, és ha jól tudom, akkor Somoza, tehát azért is voltak a népszerűek a szivarok kb. 79-ig, ugye, amikor ugye a szandinista népi front átvette az irányítást, illetve a hatalmat, addig ugye tudták exportálni a szivarokat az Egyesült Államokban, viszont mivel a későbbi amerikai kormányok már ugye a szandinisztákat nem támogatták, ők ugye Somoza hívek voltak, ezért ugye nagyon megcsappant a kereslet a szivarok iránt. És ami, hogyha jól emlékszem, szintén egy érdekes dolog, hogy ugye amikor a szandiniszták, tehát amikor olvastam, ezt nem nagyon akartam elhinni, de egy több forrás megerősítette, hogy Somoza még a saját gyárát is lebombázta, mert ugye azt gondolta, hogy szandinista felkelők igazából rejtőzködnek a gyárában. Somoza elkezdte a saját városait? Városait, de ugye nyilván a saját gyárát is lebombázta, mert az akkor már az ő gyáruk volt, mert attól félt, hogy szandinista felkelők rejtőzködnek a gyárépületben, ami nem volt igaz. De hál' Istennek nem tette a földre minden egyelőre. városba M4 tankokat szabadult be. Sherman tankok, igen, amerikai Sherman. Köröztek folyamatosan, és minden olyan volt, mert elkezdett, és szinte egy üldözési mániája Hát ez lenni. paranoia uralkodott Igen. el rajta nyilván. Tehát És elkezdett mindent felégetni, a saját gyárait lebombáztatta, a saját embereit megölette, azért, mert arra gyanakodott, hogy nyitottak nyugat fele. Igen, és ugye volt egy pillanat, ez még talán így a 70-es évek közepén, még ugye a szandinista korszak vagy időszak előtt, hogy talán még a gyártást rátelepítették talán Hondurasba, mert ugye ott mindenki attól retteget, hogy ugye a gyártás nem fog későbbiekben folytatódni, illetve nem tudják a termelést fenntartani Plasenciához, igen, Néstor Plasenciához, ők egyébként valóban elég jó baráti kapcsolatot ápoltak, vagy barátok voltak. De ugye a hondurászi dohánylevélből készült szivarok, ugye, és ez egy óriási Verisíti. Hát igen, de hát ezt nem lehet, azért mondom, hogy hogyha valaki össze tud állítani, meg tud komponálni jó, nyilván az lehetetlen, hogy egy olyan szivart komponáljuk meg, nem tudom, nikaragai, hondurászi, dominikai levelekből, aminek olyan íze, amit még egy kubai szivarnak, vagy éppen fordítva, tehát ez nyilván ez lehetetlen, de meg lehet közelíteni. Viszont a hondurászi szivarok, hondurászi dohányból készült, abban az időben készült szivarok nagyon nem hasonlítottak És közben Nicaraguai Nicaraguába is gyártották. Így van. És Hondurasba. És a Nicaraguába gyártott szivar tulajdonosok, az akkori 80 szivar tulajdonos, vagy szivargyár tulajdonos, az nem tudta azt, hogy Nicaragua vagy Hondurasban is készül egy szivar, és az amerikai piacra azt a szivart viszik. Hát igen, és ugye az ízlés az, tehát ugye nehéz azért hogyha megszoktál Danikám, ugyanéz mi történt a szivaromban, de én ennek sem tulajdonítok nagy jelentőséget. Ezt lefényképezem, Geri. Ez igazából. Hogyan nyitottad most, Geri? Hát én simán, megint a jó szokásomhoz híven egy kis guillotinnal, te csak lecsippentetted a végét. Én letéptem a végét. Igen. Körömmel, hogyha befókuszálna, én lennék a legboldogabb. Én körömmel letéptem, én szeretem ezt a szivart körömmel megtépni. Egy csavaró mozdulattal tudjátok megtépni. Arra figyeljetek, hogy a csavaró mozdulat az tovább abba az irányba történjen, mint ahogy meg van csavarva a legyező farok. Mert hogyha visszafele csavarod, akkor elkezded lefele tépni az egész levelet. És nyilván ezt jó párat elbasztam, és ezt nem lehet szebben mondani. Hát figyelj, Dani, ez egy gyakorlat teszi a mester, de nyilván, hogyha nem guillotint, vagy nem éles, nem tudom, pengével rendelkező instrumentet használsz, vagy vágót, akkor ez előfordulhat. Na és akkor nem tudom, én levágtam a szivart, szerintem meg is fogom most gyújtani, de annyit még... Idegkóstolás? Aha, nagyon kellemes. Mondom, utoljára talán... Milyen ízek vannak bent? Neked?
Érdekes, mert ezt is egy krémes szivarnak tartom, és most nyilván nem, az ízét azt nem mondanám azt, hogy ez egy krémes szivar, tehát nyilván tudom, hogy az, de egyébként egy nagyon-nagyon kellemes, ilyen enyhe, nagyon nem is azt mondom, hogy fűszeres sem, nem borsos, hanem ennek egy ilyen nagyon kellemes, érlelt, nem tudom máshogy jobban megfogalmazni, ennek egy nagyon-nagyon elegáns íze van ennek a szivarnak. Még így is, hogy igazából sok minden nem derül ki a szivarra, mert lehet, hogy teljesen más lesz a szivar, mint amit elképzelsz. Így hidegen, amit érzek, az egy citrus, hogyha beleszívsz. Egy citromos íz. Van benne, igen, de nagyon enyhe, tehát ez egy elegáns. A másik cédrus nyilván. Cédrus természetesen. És meg fogsz lepődni, dohány íze is van. És én még mindig elfelejtjük mondani. Én még diót érzek benne valamennyire. De egy párat már elszívtam, és igazából azt is el kell mondani, hogy mennyi ilyen szivart szívtunk el. Hát én numero uno ambassadorból, én azt mondom, hogy körülbelül, hát nézd, amióta itthon vagyok, szerintem ez a negyedik, és kint elszívhattam még belőle egy 10-15 szálat körülbelül, tehát ez volt így. Tehát nyilván jóval kevesebbet, mint nekem 2 doboz, az 26, mert 13-as a doboza, a kicsi, és tegnap szívtam el még egyet. Egyébként itt van a numero. Az meg a 25-ös doboz. Ez a 25-ös doboz, és tényleg csodálatos. Nagyon szép. Nagyon szépen kidolgozott. Hadd fotózzam le a kis közönségünknek. Pillanat, és igen, egyébként ez is egy ilyen nagyon aranyos kis részlet, hogy most angolul fogom felolvasni, de nyilván ezt később eltad, hogy a numero uno was originally blended for world leaders and top-ranked government officials. After waves of compliments, we humbly decided to share this diplomatic privilege. Szóval igazából igen, hogy elsősorban ez diplomatáknak, meg igazából külföldi delegációknak készült, és ugye úgy döntöttek, hogy ezt tulajdonképpen ezt mindenki számára, mindenkivel megosztják, és akkor ennek köszönhető az, hogy a numero uno széria az most már igazából bárki számára elérhető. Meggyújtjuk közben a szivart. Már úgy vártam, mint a karácsonyi ajándékot is, nem bizony. Na, milyen ízek jönnek el? Hát, hopsz, várjál, időt. Kellemes. Nézd, Dani, ez egy... Ugye tudod nagyon jól, hogy most már ti is tudjátok, hogy én nagyon szeretem ezeket a vékony formátumokat, ezek így nagyon elegánsak, és nyilván abban az időben nem véletlenül egy ilyen kis, tehát nem is lehetett nagyon vastag szivarokat vásárolni, illetve talán az első nem Kubában készült ilyen vastag, ilyen 55 pluszos vagy 60-as gyűrűméretre rendelkező szivar, az kb. 90-es évek közepén jelent meg. Viszont ez nagyon, tehát Kubában, nem beszélve Kubáról, tehát Kubában is talán a mai napig az egyik legvastagabb szivar, az mondjuk, amit még azt mondja, hogy földi hangú számára is elérhető, az a Robusto Supremo 14-ből az 58-as gyűrűméret, de nem ez volt jellemző arra az időszakra. Ez egy, hát most bele megkóstolom, nem úgy, mint a legutóbbi felvétel, amikor negyedét sem szívtam a szivarnak. Tökéletes a konstrukció. Mivel már kóstoltam ezt szivart, tehát azt mondom, hogy ez nem egy ilyen túl, tehát nyilván fűszeres, jellemző a kubai, vagyis a nikaragói dohányra, tehát ez nagyon-nagyon jellemző rá. Viszont inkább ezek a... Bors inkább, hogyha abba megyünk. Hogy? Fekete bors. Én meg azt mondom, meg az lesz majd később, illetve én erre számítok, hogy igazából ez kicsit ilyen fahéj, tehát ezek a téli fűszerek, fahéj, szegfűszeg, mert érdekes, hogy ilyen ízeket is fel lehet lelni a szivarban, amit én mondjuk kedvelek, és ez jellemző a vintage szivarokra. Parancsolj, Dani. Nekem inkább virágos íz, ami először most így bejött. Citrus, virág, dió, cédrus. És most még talán lehet azt mondani, és nekem azért tetszik ez a szivar, mert hogy én tudod, hogy hívom azt a szivart, az egyensúly szivarja. Mert hogy olyan szintű egyensúlyt tart az ízeknek és az erősségnek
mondjuk így, hogy a penge élén, hogy ahogy halad előre a szivar, nem tud úgy beerősödni nikotintartalomba, hogy elnyomja az ízeket, viszont az ízeknek a változása, én például 4 részre osztanám a szivart, nem 3 részre, az ízeknek a változása az nagyon extrém, mert most tényleg a legelején beleszívva egy citrusos, diós íz, de inkább mondom előre, jó? Egy cédrus íz, ami nem tolakodó, mégis erős, amellett a másodlagos jegyekben egy citrusos, én nekem inkább grapefruit vagy citrum íz jelenik meg benne. Van benne egy virág, amit lehet, hogy szegfűszeg, csak nem tudom beazonosítani, és mellette jelenik meg a krémnek az íze, ami rettentően egyensúlyt kép az egészben. Azért annyit tudok, tehát úgy tudom leírni, ez egy roppant, egy nagyon-nagyon elegáns szivar, és ha jobban belegondolsz, eleve abban az időben ugye az emberek ízlése nagyot változott, főleg az Egyesült Államokban, hogy akkor nem, most már nagyon minél erősebb szivar, tehát ugye egy szivarnak az legalább azt mondom, hogy medium to full, vagy illetve az egy medium pluszos szivarnak kell lennie. Ez ugye ez a divat manapság, viszont abban az időben nyilván a kubai szivarokkal, amikor kínálták például Kubában, vagy akár mondjuk Nicaraguában az állam által meghívott vendégeket, nyilván egy kezdőnek nem adhattál egy olyan szivart, ami nagyon-nagyon erős, tehát nyilván azzal nem tudtak volna megbirkózni, ezért gondolom inkább egy ilyen könnyedebb blendet képzeltek el, illetve valósítottak meg, vagy raktak össze, és ez a numero uno lámbaszter, ez tökéletesen hozza azt, tehát ez egy nyilván mondhatnám azt, hogy ezt már végén, ugye, most elspoilerezem, de ezt egy kezdő szivarjának és egy kezdőnek is tudnám ezt szivart ajánlani, sőt már ajánlottam olyannak, aki akkor ismerkedett a szivarokkal, mert ez egy könnyen meg tudsz vele birkózni, viszont hogyha jobban belemélyedsz, illetve többet elszívsz belőle, vagy hogy már rutinosabb szivarkedvől, hogy akkor felfedezel benne ilyen kis nüanszokat is, ami nagyon különlegesé teszi ezt a szivart. Nekem egyedül, ami bántó, az a bors, fekete bors az orba. Én annyira érdekes, annyira nem érzem, mondjuk retron is nagyon kellemes, tehát ez egy ilyen nagyon kiegyensúlyozott szivarden, úgyhogy remek választás volt. Meg ugye visszatérve, hogy a numero uno, ugye nyilván ez eredetileg numero 1 volt, és ugye ezt reprezentálja ez a pici kis aranyozat egyes, nagyon, nagyon jó a dizájn. Látod, hogy mennyire gyönyörű, az embléma fölül van ilyen, hogy Fabrica Hoya de Nicaragua S.A. és alulra pedig, hogy Handmade in Estelí. Annyira szép betűstílussal, egy arany, ez a kék alapon arany betűstílussal. Nagyon szép az, hogy például a középen a dombornyomott pecsétnél 2 irányba, mint hogyha a napnak a sugarai mennének 2 irányba, amit megfigyelhető nyilván a humidoron is. És gyönyörű ez a kék, fehér arany egyensúly. Design az 10-es, tehát most az tényleg az 10-es. És azt még nem meséltük, illetve nem említettük meg azt, hogy a Hoya de Nicaragua, tehát nyilván többször változott a brandnek igazából a hivatalos neve, de ugye a Hoya de Nicaragua, amiről felismerjük a brandet, illetve ahogy ma él a köztudatban. A Hoya de Nicaragua, és ez egy, most nevetni fognak a srácok ott a rendezői székben, hogy ugye ezeket többen hívják Joyának, vagy Joya de Nicaragua. Egyébként ez Hoya de Nicaragua, és nyilván az angol joy kifejezésből vezették le. Igen, tehát igen, a Joya, tehát ugye ez a Hoya, ez Jewel of Nicaragua, tehát hogyha mondjuk lefordítanánk angolra, de ugye sokan hívják Joyának, ez nem Joya, mert nyilván a joy miatt, ami örömöt jelent, ugye az angol nyelvben. És ez pedig, mert az is egyébként találó név lehet. Iker szónak akarták, de nem ezt nem, igen, pontosan. Tehát a Hoya de Nicaragua az a Jewel of Nicaraguát jelent, hogyha ez így érdekel bárkit is. Na és akkor ugye visszatérve tehát amikor ugye 79-ben elmenekült Somoza, akkor ugye a szandinisták Paraguayba, ahol a szandinisták, kommandósok megtalálták és megölték. Igen. Paraguay police have sealed their country's border with Argentina to try to keep the 6 people responsible for this from escaping. This was caused by bazooka fire and machine gun fire. Anastasio Somoza was killed and so were his driver and an aide. The ambush happened near the American embassy in Paraguay. Hát ugye ebben az időben sokan elmenekültek, sokan azt gondolták, hogy új életet tudnak kezdeni. Ha lenne benne kábítószer, akkor azt mondanám, hogy a Narcos következő évadát jó lenne, hogyha megcsinálnak, mert én már nagyon várom. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Mis ojos están en todos lados, o sea, ustedes no pueden hacer una puta sola mierda en el departamento de Antioquia sin que yo me entere. Nem, igen, valóban őt igazából, őt kommandós és speciális egység
tette el lábalól, és akkor ugye jött a szandalista uralom, illetve az a jó pár év, amíg ők voltak hatalmon, ugye ez 79-től talán 90-ig tartott, ugye ez 11 évről beszélünk, és az ember, akinek dr. Alejandro Martínez Cuenca, akinek köszönhetjük azt, hogy azt mondom, hogy teljes pompájában tündököl a Hoyo de Nicaragua brand napjainkban. Ő is egyébként a szandinista mozgalomnak a híve volt, tehát ő egy külkereskedelmi felelős miniszter volt, hogyha jól tudom. Tehát egy olyan emberről beszélünk, aki óriási nagy tudással rendelkezett, nem beszélve arról, hogy nyilván felkarolta ezt abban az időben nem túlságosan népszerű márkát, viszont mivel nagyon jó kapcsolatokkal rendelkezett és nagyon értett a kereskedelemhez, ezért ő volt a nyerő ember. Nyilván ez kellett több év, amíg meggyőzték arról, hogy vásárolja meg a Szibar márkát, de azt hiszem talán ez 92-ben meg is történt, vagy 93-ban. 1979-ben találkozott először, amikor megtalálták, ugyanis akkor, amikor kiment Somoza, akkor azt mondták neki, hogy vegye át a márkát. Azonban ő akkor volt először Esteliben a gyárban, 79-ben, és egyetlen egy kérdése volt, és nem csak ő feléjük, hanem akkor elkezdte érdekelni a szivargyártás, és elkezdett tovább menni, ami azt jelenti, hogy egyre több gyárban feltűnni, és mindig egyetlen egy kérdése volt, és ezt engedjétek meg, hogy mondjam, hogy szerintem nem fogom megtalálni, de minden megpróbálom idézni. Ez az ő elmondása szerint, hogy amikor ott voltam, akkor nekem egyetlen egy kérdésem volt mindig, hogy a rettentő sok emberen megy át mind a termelés, mind az egésznek a mondjuk így, hogy csomagolása vagy létrejötte. Hát igen, az egész gyártási folyamat. Hát kb. 170 emberen megy keresztül minimum egy-egy szivarnak a létrehozatala, és az volt mindig az egyetlen egy kérdés, hogy hogyan tudjuk azt biztosítani, hogy napról napra, évről évre, vagy akár emberről emberre ugyanazt a minőséget tudjuk, és ugyanazt az ízt tudjuk kiállítani. És neki mindig ez volt a kérdése, és erre nem tudtak válaszolni. Mert hogy mindig belekötött abba, hogy minden évben akkor még merőteljesen más volt egy-egy szivarnak az ízkavalkádja. De, hogyne, és ugye, hogy ez bennem is felmerült, tehát számtalanszor felmerült bennem az a kérdés, hogy lehet az, hogy mondjuk egy bor esetében ott azért be tudják úgy állítani, tehát nyilván műszerekkel, tehát konkrétan laboratóriumokkal dolgoznak, vagy ott állítják be a pontos, nem tudom, összetételt, vagy az elvárt ízprofilt, viszont szivaroknál, amit egy ember készít, kicsivel többet rak bele, és nyilván abban az időben a technológia sem volt annyira fejlett, illetve mivel nagyon-nagyon sok kézen ment keresztül, tehát nem volt egy olyan értelemben véve központosítva az egész szivargyártás. Tehát nagyon sokan foglalkoztak vele, és ugye nyilván voltak olyan munkafolyamatok, ahol nem a legjobb emberek dolgoztak, és ugye, hogyha átment egy-két olyan kézen a szivar, akiket nem érdekelt, vagy nem rendelkeztek azzal a tudással, akkor nyilván ott már egy kicsit, nem tudom, így veszített a minőségéből a szivar. És ugye ez volt a Cuenca-nak a legnagyobb fenntartása. Igen, a legnagyobb tulajdonképpen invenciója, hogy bevezette nagyon-nagyon szigorú, nem tudom, quality controlt. Igen, és előtte még mindenképpen meg kell említenünk azt, és elnézést, hogy 79-ben ő nem vállalta el a szivarnak a kereskedelmét. Igen, akkor még fiatal volt, egy ilyen 30-31 éves, 30 éves volt, amikor miniszter lett. Tehát igen, 32 fiatal éves emberről miniszter, és akkor mutatták be, ez pont 79 volt. És amúgy nagyon érdekes, hogy 16 évesen találkozott, és itt jön a kérdés, amit mondtam neked, mert a Cuenca-nak az elmondása szerint... Megvan a sztori. A Cuenca-nak az elmondása szerint 16 éves volt akkor, amikor először találkozott a Hoyo de Nicaraguával. Ezt a Cigar Aficionado-nak az egyik cikkében mondja el. És kérdezte a riportár, hogy. Hát igazából otthon hátul cigiztem, és apám elkapott, és akkor egy bácsinak a házába laktuk, de a bácsi az mindig szívott szivart, és nagyon büdös volt a szivar, és mindenki elmondta, hogy nagyon büdös az a szivar, és elkapott, és apám kibaszta, szó szerint így mondta a kezemből a cigit, odahozta a szivart, és azt mondta, hogy most itt leülök, és elszívod az egészet per pillanat. Ő elszívta az egészet, és azt mondta, hogy ez nem ajándék volt, hanem büntetés. Ez egy büntetés. Hát nyilván volt, 16 évesen elszívta a szivart, és a szivarnak az elszívása az nagyon érdekes volt, hogy azt mondta, hogy annyira rossz volt az íze, még így visszagondolva is, hogy az nem egyszerű, majd 30 évesen találkozott újra a szivarokkal, de akkor egy Davidoffot hozott Kubából. Az az első teljes doboza, ugye, amit addig nem rendelkezett dobozokkal. Egy barátja Spanyolországban volt. Tehát eredeti kubai Davidoffokról beszélünk. Így van, eredeti kubai Davidoffot hozott az egyik barátja, és 32 évesen, amikor
külkereskedelmi miniszter lett, akkor találták meg, ez 79 már, akkor találták meg, viszont nem vállalta el, és ez a legfontosabb történet szerintem, vagy ez a legfontosabb lépése az egész szivarozásának, hogy megláthattuk azt, hogy 68-tól 71, 72, 76, 79 még féljebb, 79-ben elkezdett lefele esni, és utána jött az államosítás, a szandinista államosítás, és a szandinista államosításban az történt, hogy megkeresték a régi munkásokat, 80 darab régi munkást 80 munkással kezdték el, igen. És a régi munkásoknál az volt a probléma, hogy nem volt főnökük, hanem mind a 80 farmerok igazából ők próbálták menedzselni a szivargyárat, ami valljuk be őszintén egy elég nehéz ami viszont feladat. egy nagyon nagy probléma volt, mert Somozának volt egy utolsó nagyon, dolga. igen. Azt viszont... Ami, hogyha jól tudom, akkor értékesített egy Oppenheimer nevű amerikai... Oppenheimer & CO. Igen, and Co-nak értékesítette tulajdonképpen a márka nevet. Nem, hanem először nem a márka nevet, hanem az amerikai eladást. Az amerikai eladásban akkor nyilván azzal más foglalkozott abban az időben, tehát ugye ez egy óriási nagy problémát okozott, illetve óriási nagy probléma kerekedett ki, ugyanis hát nem tudták szabadon használni, ugye, hogyha jól tudom, a brand nevet is, ez később ugye ők eladták egy másiknak, az Oppenheimer, és tőlük tudták visszavásárolni az értékesítési jogokat, ami egyébként, ha jól tudom, manapság a Drew Estate foglalkozik velük az Egyesült Államokban, de javíts ki, hogyha nem, szerintem a Drew Estate foglalkozik vele, ezt is olvastam, lehet, hogy te nem tudsz róla. Ezt megkeresem neked, mert ez egy nagyon ilyen kis fontos része a dolognak. Most előre ugrottunk egy kicsit, igen, hogy igen, itt van azt, hogy mindegy, elmondom így nagyjából, hogy a problémája az volt, hogy eladta az Oppenheimer CEO-nak az amerikai értékesítési jogokat, és az amerikai értékesítési jogot az Oppenheimert felvásárolta az Altadis. Ami később Altadis Később Altadis lehet, hogy ez egy legnagyobb dohányipari koncern. Felvásárolta a Holcor Rohr cég, a Holcor Rohr cég felvásárolta az Altadis, és akkor, amikor 93-ban megvásárolta, akkor még nem megvásárolta a márkát, hanem akkor csak bérbe vette a gyárat. Talán pár évre, 94-ben megvásárolta a márkát, és 94-ben azt mondta, hogy az elsődleges, ezt nyilatkozta, hogy az elsődleges célom az, hogy visszahozzam a márkának az eredetiségét és a régiségét. És a régi márka volt, neki mindig ez a rég, ami benne... Ez a nosztalgia, ugye, ez a nosztalgia az, ami nagyon-nagyon fontos számukra természetesen, igen. És először neki ez 4 éve tellett 94-től, mert 94-ben először visszavásárolta az amerikai értékesítést az Oppenheimertől, utána 95-től el tudták kezdeni szállítani már Amerikába is, viszont neki ebben az évben, vagy előtte lévő 5 évben, mert ugyebár embargó volt 85-től 90-ig. 85-től 90-ig, ugye ezt már az előző adásban egyetlen egy jó dolgot csinált ez a 80 tulajdonos. Ez a 80 tulajdonos egyetlen egy jó dolgot csinált, hogy nyitott Európa felé. Hát igen, ez a mai napig a legerősebb nem Kubában készülő brandről beszélünk, és nekik 2018-ban 53 országot 53 és Európa nekik a legerősebb piac. Tehát ilyen 50% kvázi a gyártásnak 50%-a megy Európába, ami azt mondjuk, hogy tehát tényleg egy több milliós példányszámot gyártott szivarokról vagy szivarmárkáról beszélünk. Hatalmas nagy, tehát rengeteg szivart készítenek évente, és ennek az 50%-a megy Európába, tehát Európában nagyon-nagyon fontos. Európai piac nagyon fontos, hogy a többi nikaraguainak 80-90%-a Amerikába megy, nekik pontosan, csak az 50%-a megy. De nem is volt céljuk egyébként, tehát ők abban az időben, amikor ugye bevezették az embargót, 85-ben már tudták azt, hogy új igazából tehát értékesítési új piacok után kell néznünk, és akkor így... Csak akkor Cohenszal még nem volt ott. Akkor még nem volt ott, mert ugye 92, 93 és 94-ben ugye akkor vásárolta meg magát a céget, de ugye ez volt ez utáni időszak, és pont akkor volt a szigárboom az Egyesült Államokban. Igen, és ezt használták ki. Felfutott az értékesítés. Visszavásárolta az amerikai kereskedelmi jogokat 94-ben, vagy 94-ben, 95-ben, ekkor elkezdett fölfele robbanni, és a Holcor Rohrtól, ami már akkor azt hiszem lehet, hogy Altadis volt, de ezt nem akarok hazudni, a Holcor Rohrtól viszont visszavásárolta a tulajdonosi jogokat, mert hogy igazából ők felvásárolták az amerikai eladási jogokat és a Holcor Rohrtól is így. És akkor ettől az évtől igazából beszélünk Hoya Nicaragua brandről, ugye? Mert így van, mert előtte Tabacalera Cigars Cigars, igen. Tabacalera Cigars International, elnézést, a Tabacalera Cigars International megvásárolta a Holcor Rohrt,
ezzel együtt az amerikai Hoya de Nicaragua védélyet, és a Hoya de Nicaragua védélyet az Oppenheimer meg előtte eladta az értékesítés, ez amit beszéltünk, bocsánat, de nem, ez így történt. Oppenheimer viszont eladta az eladási jogokat, mert hogy olcsóban tudta készíteni a szivart Hondurasban. De a minősége nem volt jó. A minősége rettentően rossz volt. Meg sem közelítette. Így van, és az volt az érdekesség benne, hogy a Hondurasból megvásárolta az Oppenheimertől a gyártási jogot, tehát utána már nem Hondurasba gyártották, hanem Nicaraguába, és 98-ban a Tabacalera Cigars International-től, aki ugye már felvásárolta a Holcorort, az attól vásárolta meg a Hoya de Nicaraguai védjegyet, és Cuance 98-ban a márkának a kezében létrehozta a Hoya de Nicaragua védjegyet a céghez, viszont megtartotta még a saját bérben lévő cégének a nevét, amit most nem tudom, hogy mi per pillanat, és azt csak 2009-ben változtatta meg Hoya de Nicaraguára például. Tehát igazából, hogyha magáról az eredeti brandről beszélünk, akkor nem is olyan régóta létezik, ugye? Tehát ez egyébként 68, nyilván 68-tól számít, akkor kezdődött a Hoya de Nicaraguának a története. Most kicsit visszatérve a szivarra, Dani, hát tényleg ez öröm szívni ezt a L'Ambassadort, és érdekes, hogy most már én érzem ezeket a... Jó, nyilván a szivarnak az eleje az annyira nem volt izgalmas, de azért abból nyilván messze menő következtéseket nem lehet levonni. De most, hogy már kicsit ugye ez így beindult, meg mondjuk elszívtam belőle körülbelül azt mondom, hogy egy ilyen 2-2,5 centit. Én érzem benne ezeket a kicsit ilyen melegebb, ilyen téli fűszereket, de ugye ez soha nem lesz annyira domináns, mint például egy klasszikus nicaraguai blendben. Mit mondasz a hamuról? Hát figyelj, a hamu az csodálatos, tehát ugye én mindig azt nézem, tehát ugye hozzászoktam, tehát főleg a régebben készült kubai szivarokra jellemző, hogy a nagyon-nagyon jól megkomponált szivarokra jellemző, hogy ilyen kis gyűrűk, tehát a hamu az tulajdonképpen nagyon kis, apró kis gyűrűkből, ilyen kis tallérokból áll, és tulajdonképpen gyakorlatilag mint egy fatörzsön az évgyűrűk. Tehát meg tudod őket így számolni nyilván, tehát ez nem vertikálisan, tehát nem horizontálisan, vertikálisan van. És ez nagyon-nagyon, és egyben tényleg kicsit megpöccintettem, és nyilván az a típusú hamu, amit így, hogyha ütögetek, akkor sem esik szét, tehát ez egy nagyon tömör hamu, én azt mondanám, hogy ilyen világos szürke, rétegződött, nagyon... Amilyennek lennie kell, így emlékszem a L'Ambassador. És tegyük hozzá, hogy a füst, ami nekem nagyon érdekes, hogyha magából jön ki a füst, akkor enyhén kékes, és ez nagyon érdekes, hogy enyhén kékes, ez pedig az ekvádori levélnek köszönhető, enyhén kékes, viszont hogyha a szádból fújod ki, akkor pedig homogén szürke az egész, ami nagyon, nagyon érdekes így tényleg ez egy mestermű, azt kell, hogy mondjam, tehát hogy nyilván, hogyha melyik az a nem Kubában készült szivar, amiket hogyha mondjuk élet végig szívhatán melyik lenne az, és csak mondjuk egyet választott, akkor valószínű, hogy ez a Hoya de Nicaragua numero uno L'Ambassador lenne. Hát én el vagyok tőle ájulodani, tényleg ez egy kiválasztó. És abszolút nem tolakodó, nem erős, tehát ez egy ilyen könnyen emészhető szivard, amit már mondtam korábban, hogyha többször kóstoljátok, és tényleg kóstoljátok többször, mert érdemes, akkor fogjátok, nem tudom, felfedezni, vagy megérezni ezeket milyen a pici kis... jöttek be? Tehát én érzek benne egy kis, egy nagyon enyhén édes, de inkább fűszeres, de ez sem tehát egyik sem dominál. Tehát ilyen, ahogy mondtad, tehát a balansz, ilyen equilibrium, tehát tökéletesen van balanszírozva a szivar. Érzek benne talán egy kis fahéjat, gondolom, hogy ahogy így telnek majd múlnak a percek, akkor már ugye jobban felmelegedik a szivar, akkor már érezni fog kicsit inkább ilyen fahéjasabb, talán ilyen melegebb fűszereket, de jelen pillanatban egy ennyi kis vaníliát érzek benne, cédrus, de ez a nagyon-nagyon finom cédrus. Tehát ez a tényleg tipikus az a cédrus, amikor kinyitod a kedvenc nem tudom, szivartárolódat, humidorodat, és 20. percnél vagyunk amúgy. Kinyitod és megszagolod, és tudod, mert ugye a cédrusban is van többféle, amiket nem készítettek elő megfelelőképpen, annak kellemetlen illata van. Ez a citrusi ez nagyon-nagyon finom tényleg. És én nem vagyok egyébként a Connecticut borítólevélnek a rajongója, mert ezt mindig kicsit ilyen keserűnek találom a szigort, illetve ahogy így megérkezünk az utolsó harmat, az nekem mindig ilyen kesernyés, ilyen mandulás, amit amúgy szeretem a mandulát, de a szivarban annyira nem. Ez erre a szivarra nem jellemző, tehát tényleg remek munkát végeztek, és nyilván nem emlékeztetek rá, hogy pontosan milyen volt az előző numero uno L'Ambassadorom, de azt mondom, hogy most kóstolnám először, akkor is azt mondanám, hogy ez egy parádi szivar. A citrusos jegyek azok elkezdtek a háttérbe szorulni, a krém az elkezdett feljönni, a cédrus az megmaradt, ez a középső részen, amit per pillanat érzek.
A bors nekem még mindig egy picit bántólag benn van az óromba, a retróba. Van benne egy kicsi ezt... retróba, és hogyha tudom. kiengedem a füstöt, akkor kicsit várva jelenik meg a nyelvemen is az a fekete bors, ami viszont ott nagyon jól hat, azt tegyük hozzá természetesen. Gyönyörű a szivarnak a hamuja, az nekem rettentően tetszik. A füst, ami kijön belőle, az nem bántó, és nem ez az erős füst, hanem ez a tökéletes, tényleg ez a 44-es gyűrűmérethez hasonló, a szivarhoz illő füstmennyiség. Per pillanat, amit én érzek még az ajkaimon, az a cédrusnak a megjelenése, és az is egy ilyen közepes erősségben. Úgyhogy szerintem is ez egy nagyon jó választás. Én azt tudom mondani, citrusos. Aha, ezt mondtam neked, hogy ez a citrus, valóban, ez a cédrus, valóban. ez benne van. Én az elején a citrus, ezt a citrom vagy grapefruit, és mindenkinek más lesz szerintem, de ez a grapefruit ízt, ezt kezdem egy kicsit úgy, mint hogyha kezdene a háttérbe szorulni, a krém, mint hogyha talán meg a cédrus, mint a kezdené elnyomni, de ez a dió, ami még benne van nekem, ez a miután beszélsz, vagy kifújtad, és mondjuk egy percig így bent tartod a szádba, és az a nyelvem oldalán, két oldalán jelenik meg a dió érzete. Érdekes, mert én egyébként ugye nem is azt mondanám, hogy te citrusos, de ha megkérdeznétek, hogy most milyen citrusra gondolok, citrusfélre, akkor nem is a citrus, tehát még lehetne akár ez egy citrom is, viszont a héja, ugye, mert a héjában, tehát van a héja, és az alatt van az a fehér tulajdonképpen réteg, és az kicsit ilyen fanyarizem, és olyan, mintha azt rákcsálnám. Tehát ugye érzed a citrusízt, de ugye ugyanakkor van egy ilyen kis fanyar tulajdonképpen lecsengésen, pontosan ezt érzem. És tehát nem magamat ismétlem, Dani, ez egy remek szivar, és köszönöm szépen, hogy erre a remek, kiváló szivarra esett a választás. Ugye Cuenca-nak ez volt talán a mottója, vagy ez volt igazából az elképzelés, hogy nosztalgikus módon emlékezzünk igazából a múltra, meg hogy hol indult az egész Hoya de Nicaragua történet, és nyilván ezt akár szimbolizálja, akár mondjuk ebben az esetben a Le Ambassador szivar is, tehát tényleg ez egy, és Dani, az árban Árban Magyarországon 6200 forint a Le Ambassador, a Premier az 6009. Amerikában per pillanat 15 és 19 dollár között tudod megrendelni, attól függ nyilván mekkora mennyiséget veszel. Amit még mindenképpen el kell mondani, és a szivarnak a márkának a fellendüléséhez vezetett, az a 90-es évek első része, és az első nagy, 90-es évek végén az első nagy, mondjuk így, hogy boom, amikor létrehozták a Hoya de Nicaragua Antaño 1970-et. Az Antaño az gyakorlatilag, hogyha azt nézzük, az igazából a múlt, azt jelenti, hogy múlt. És itt is Cuenca-nak nosztalgia, múlt, igen, tehát ugye ezek Antaño a múlt irányba való vágyodása, és ezt fel szeretném olvasni, hogy azt kérdezte a riporter, hogy mi volt az, ami alapján megalapítottátok a szivart, és azt mondta, hogy valami erőset akartunk, egy púrót, egy teli nikaraguai szivart, hogy mindenkinek világos legyen az, hogy mit jelent a testes szivar jelenléte. Ahhoz, hogy viszonyítási alapot teremtsünk, ahhoz, hogy milyennek kell lenni egy igazán testes szivarnak, ez volt a célunk, ez pedig az Antaño. Igen, de hogy az original Antaño, tehát hogyha jól tudom, akkor kicsit erősítettek a blenden, tehát abban az időben, tehát az eredeti Antaño blend az kevésbé volt igazából markáns és ez a 70-es évek alapján, és ahhoz erősítettek. Hát ugye nyilván ez volt a trend, ez volt az elvárás a piac részéről, és hát figyelj Dani, meg hogyha jobban belegondolsz, hát ugye azért pláne egy olyan országban, ahol évtizedeken keresztül ugye váltották egymást a hadurak, vagy a különböző, nem tudom, mozgalmak, azért ott, és ugye ugyanezt elmondhatjuk akár a korábban már korábbi beszélgetésünkben ugye felemlített Arturo Fuente tulajdonképpen történetről, hogy ott is azért rengeteg olyan esemény történt ugye az évtizedek alatt, ami egy hétköznapi ember biztos abban a pillanatban azt mondta, hogy jó, akkor nem tovább, és akkor befejezzük a gyártást, tehát én nem hiszem, hogy tehát ahhoz óriási nagy akaraterő, természetesen kitartás kellett, hogy megvalósítsák az álmot, mert ugye tulajdonképpen ez, hogyha a múltban meregünk, akkor ez egy akkor fiatal, nem tudom, Cuencában megfogalmazódott álmot váltott valóra, vagy valósított meg ugye később. És ugye szivarbum, amit mondtál, hogy az Egyesült Államokban indult el 90-es évek közepe. 92, igen, 90-es évek első, azt mondom, hogy harmada. Tehát ott az egy halt meg. Igen, és ez egy óriási nagy, tehát akkor kezdtek el felfutni a szivarok, és nyilván az összes szivarmárka, legtöbb szivarmárka akkor kezdett el azon gondolkodni,
hogy mondjuk megvan a klasszik portfóliónk, tehát a klasszikus portfóliónk, és akkor ekkor kezdtek el nyitni, tehát ugye akkor újabbnál újabb tulajdonképpen line-okat vagy lineákat ugye spanyolul vezettek be, illetve adtak a portfólióhoz, és nyilván ennek köszönhetjük azt, hogy a mai napig is tehát a legismertebb nem Kubában készült szivarmárkák portfóliójában számtalan ilyen kis lineát találunk meg. Ami most már egyébként a kubai márkákra is Amit még elfelejtettünk mondani, hogy mielőtt annyira először adnánk, hogy 2009-ben és nagyjából most már tudom, hogy a Tabacos Puros de Nicaragua volt Tabacos Puros de Nicaragua volt az eredeti neve a Cuenzának a cégének, és 2009-ben keresztelték át Hoya de Nicaraguára, és 2011-ben az Antañónak a Magnificoja, nem Magnitását, az a Cigar Aficionado 92 pontra értéke, de az a Magnitást, úgyhogy a picit, úgyhogy ez egy nagyon érdekes dolog volt, hogy akkor, amikor létrehozták a Antañót, akkor nyilván egy testes szivart, egy erős szivart, de hogyha ma visszanézünk, ez már egy közepes erősségű szivar. Abszolút. Viszont nem szabad elfelejteni, hogy abban az időben, amikor megalapították, nem voltak annyira erős szivarok, és ez volt az első olyan erős testes nikaraguai púró, teljes nikaraguai púró, amit megalapítottak és amit létrehoztak, és ez volt talán mindennek a kezdete, úgyhogy ezt nem szabad elfelejteni, ez a Hoya de Nicaraguának a számlájára írható teljességével. Ugye és érdekes, hogy és elnézést, nikotintartalom, de majd ezt és a Martínez fia, hogy hívják a Martínez fiát? Martínez fia... Son of Martínez. Son of Martínez. Juan Martínez, Juan Martínez ekkor lépett porondra, és ami azt jelenti, hogy ekkor kezdett el édesapjával 2009-ben dolgozni, ami 2013-ban pedig megválasztotta az apja őt a jobb kezének, és tegyük hozzá, hogy 2013-ban, amikor megválasztotta, 3 év alatt, tehát 2016-ig létrehozott egy teljesen új forradalmilyen új szivarokat. Ez volt a Red Discover, vagy Red, ami nekem, hogy az első évadnak a 8. részét megnézitek, akkor ott a Redet, a Bennivel még ott Dániában teszteltük. Este 10-kor indultunk, ilyen világosban, mint itt van, és fél 12-kor ment le a nap, úgyhogy úgy volt nagyjából vége az adásnak is. És mindenképpen el kell mondani, hogy jött a Black nevezetű szivarjuk is. Hoya Black, Hoya Silver, igen. ugye Red, akkor igen. A Cabineta persze. Ezek voltak az elsők, amik megalapították, és a Redet azt újra tervezték, mert mi nem a sima Redet minősítettük, vagy teszteltük, hanem már a Red Discover-t, amit a tubusos újabb verzióját kiadtak, azt nem szabad elfelejteni. Hát igen, a portfóliónak, ennek a széles portfóliónak köszönhető, hogy igazából minden, tehát egy kezdő, egy középhaladó, vagy akár egy átvisszonád is megtalálja számára a legmegfelelőbb igazából szívart vagy méretet, de tényleg így azt mondom, hogy teljesen lefedik, tehát igazából ezt azt kell mondani, hogy teljes spektrumot lefedi a Hoya de Nicaraguának a portfóliója. És ugye ez is itt van pontosan, ugye elismeri Cuenca, hogy a 970-es Antaño az nem volt annyira erős, mint a jelen pillanatban kapható. Ugye nyilván azokat újra kiadták, meg újra kellett igazodni a kor ízléséhez. És érdekes, amit akartam mondani korábban, Dani, hogy általában, ami jellemző, és Aldo Puncioni, aki egyszer itt ült nálunk, és kérdeztünk tőle, hogy különbség... Nicaraguai, hondurászi... Mi történt? Danikám? Hát de figyelj, és akkor megint majd belassítod, remélem, hogy ez fantasztikus volt, igen? De ez már 2. Ugye ez már 2. Na múltkor visszavontunk egyet. Ja igen, visszavontunk egyet, akkor ugye tiszta lappal indultál. Igen, úgyhogy most csak egy szívva sárgám van, ezt nem figyeltem, pedig tudod, hogy harapok, hogyha esik. 30. percnél esett le. Nem baj, nem probléma. Na és ugye Aldo mesélte, hogy kérdeztük tőle, hogy mi a különbség, tehát miért a Honduras, tehát maga a nikaraguai, tehát mi a jellemzője, miért különleges. Aldo Puncioni, ő ugye a J.C. Newmannek az európai kvázi kereskedelmi igazgatója, tényleg egy fantasztikus ember, volt szerencsém többször találkozni vele, hát ő tényleg azt mondom, hogy legenda, tehát ő az, akit, hogyha még azt mondjuk, hogy azért tehát elég sokat tudunk a szivarokról, meg sok mindent hallottunk, meg tapasztaltunk, de amikor Aldo itt ült velem, akkor én kérdeztem, és Aldo meg mesélt, és tényleg úgy néztünk, mint egy gyerek a játékboltban tényleg, tehát napokig tudtam volna hallgatni, és ugye ő azt mondta, hogy mi a jellegzetesség a nikaraguai dohánynak, és akkor azt mondja, hogy
Na, Greg azt mondja, mi a jellegzetesség? Hát mondom, a fűszeresség. Na látod, és a fűszeresség. Meg ugye nyilván a magasabb nikotintartalom, ebben itt még arra is odafigyeltek, hogy a nikotintartalma ne legyen magas. Ne legyen magas, így van. A szivar első... Azt éreznénk az arcülegünkben. A szivar első fele az alacsony nikotintartalommal kezd, és a második fele, mert hogy én negyedekre osztottam a szivart, azt mindenképpen hozzá kell tenni. A második fele az, amelyik közepes erősségű. Viszont visszaután... Kicsit erősebb, persze, de viszont visszautalnék, a harmónia az még mindig. Múltkor a szivar minősítésnél hibát követtünk el, elbeszéltünk egymás mellett, de azt bele is írtam a szivarba, hogy akkor, amikor az erősséget értékeljük, Geri, akkor úgy értékeld az erősséget, hogy nem a te általad elszívott szivarokhoz mért erősség, hanem a te kedvenc erősségedhez képesti erősség. Ja, tehát, értem, hogyha mondjuk neked a kedvenced a közepes és a 10-ből 5-ös a kedvenced, akkor neked, hogyha kapsz egy 10-ből 5-ös szivart, az 10/10. Értem. Tehát ugye, tehát az a kiinduló pont, tehát tehát én azért hoztam létre ezt a... Tehát akkor nekem akár egy gyenge szívós lehet 10-es, hogyha így van. Oké. Mert én úgy hoztam létre, hogy mindig minősítést adunk a saját érzéseinkhez képesti minősítést. Jó, de ez is egy nagyon nehéz kérdés, egyébként örülök is neki, hogy ezt felvetett, Dani, hogy ugye a szivarnak az ereje, de ugye ezt össze lehet keverni könnyen magával a komplexitással. Kétfajta erősség van a szivarban, az egyik a nikotinnak az erőssége, igen. A másik pedig az ízeknek az erőssége. Az ízek, hát ugye ez a komplexitásnak, tulajdonképpen az intenzitása. És mind a kettőnél, ez a kettő, hogy ebbe a szivarba szerintem annyira egyhangúan, annyira jó az, hogy alacsony a szivarnak a nikotin. Harmónia, ez a harmónia. Így van. És egyébként tehát látjátok is tökéletesen ég a szivar. Most valóban kicsit gyorsabban pőfékelünk, de a hamu az még mindig szolid, tehát le tudom így csak simán így törni róla, amit én nagyon-nagyon szeretek. Mert kb. Ugyanott most léptünk a második felébe. 10 perccel korábban, amit így éreztem, vagy kiéreztem magából a keverékből, az továbbiakban is fent áll, illetve azokat érzem, de jó, most már kezd így, tehát nyilván, hogy melegszik a dohány, illetve egyre közelebb kerülök a szivarnak a közepéhez, a javához. Így hatványozottabban érzem ezeket de most már tényleg egy kicsit ilyen, tehát én nem is fekete borsnak, hanem fehér borsnak nevezem, de nagyon cédrusos, és ugye még ez a citrusos, kicsit ilyen fanyar, citromhéj, plusz ugye ez az alatta lévő fehér réteg, ezt még mindig érzem, de hát ez és ugye a háttérben, mert ez nem egy édes szivar, ez inkább egy ilyen kicsit enyhén fűszeres, cédrusabb szivar, viszont mindig van egy ilyen nagyon-nagyon enyhe, ilyen édeskés lecsengés, a finish, tudod, igazából így nagyon érdekes. És nem felejtsük el. Ezért kedvelem, nem szeretem, igen. És a nézőknek mindenképpen fel kell hívni a figyelmét rá, hogy ezt a szivart máshogy kell szívni. Ugyebár mindig elmondtam, hogy 3-as technológiával szívom a szivarokat, 3-as szívási technológiával, 2-vel felgyújtod idézőjelbe a szivarnak a hangját, és a harmadikra egy ízérzékelést fogsz létrehozni, illetve magadba felállítani, míg ennél a szivarnál nincs. Ez a 44-es gyűrűméretnél ezt a szivart egyesével kötelező szívni, én azt mondom, mert ott fog kijönni azok az eredeti ízek. Hogyha te elkezdesz egy ilyen vékony szivart, egy ilyen gyönyörű diplomata szivart, és ilyenkor talán mondhatni azt, én tegnap szívtam ebből a pakból egyet, Noellával és a Ádámékkal, a European Cigar Federation-esek, a Hossó Zolival, Ádámmal, Viktorral, és ott jött először belém az az érzés, hogy amikor úgy szívott, hogy egy diplomata szivart szívsz, és mint hogyha azt éreznéd, hogy előkelőbb lettél ettől a szivartól, a saját magad szemében, nyilván nem kifelé, csak saját magam szemében, hogy ezt csak úgy tudom elszívni, hogyha magam szemében vagyok egy előkelőbb ember ilyen szempontból. Igen, ez az elegancia, amiről most beszélsz, Dani, és valóban én is így gondolom. Nem beszél arról, hogy ezt már többször kifejtettük, hogy ezek az a tipikus, ugye, hogyha mondjuk az angol azt mondja, hogy ez a sipping whisky, tehát ez nem a whisky, amit így lehajtunk, vagy bármilyen égetett szesz, hanem ezt, amit tényleg így kortyonként, apránként ugye próbálod élvezni, és ez tökéletesen igaz ezekre a formátumokra, az ilyen vékonyabb, nem tudom, Cervantes, Lonsdale, nem tudom, Laguito, vagy akár egy Churchill méretre is, hogy ezeket a szivarokat, ezeket tényleg így apránként tudod élvezni, és ezeket nyilván lehet úgy is tanulni, ezt el tudjuk szívni, hogy 10 perc alatt ez szivar, de ez a szivar nem ezért készült. Ez azért készült, hogy akár egy külföldi diplomata abban az időben, vagy azt mondom, hogy egy remek baráti társaságban, akár egy kellemes itallal kiegészítve, tényleg így apránként, tényleg így ilyen kis pici kis pöfentésekként így élvezd. Ez a tökéletes példa.
nekem most ebben a második felében, így, hogy bele is léptem ténylegesen is a második felébe, új ízek jöttek be, ez pedig a földes ízek. Egy picit ilyen földes íz bújik meg nekem benne. Benne van a dió, még érzem, a citrusos, citromos íz szintén érzem, hogy nekem ez erősödik, képzeld, érdekes. A cédrus az nekem egy kicsit olyan, mintha egy kicsit lejjebb lenne, de mégis mintha megtartaná azt a domináns részét. Mellette a nikotin most kezd el szerintem egy kicsit erősödik. Most kezdem érezni a nikotinnak talán ezzel jelez vissza a szivar arra, hogy ne szívjam annyira gyorsan, mert hogy körülbelül én elmondom, őszinte leszek, ezt a szivart elszívom, én egy ugyanilyenre fogok rágyújtani ezután az adás után is, mert ez annyira hozza magával ezt, és nekem nagyon kevés ilyen szivar van, amit így mondok, és most persze mindenki... Ja igen, hogy akkor még egyet, tehát persze. Mindenki mondhatja azt, hogy persze, Dani, reklámozzátok a szivart, ahogy elmondtuk eddig is, a szivar az itt nem a szivarozást és a szivarnak a márkáját fogjuk reklámozni. Nekem egyetlen egy dolog, amit te is elmondtál, a kultúrának a megosztása veletek, illetve az, hogyha valaki elveszett a szivarozás világában, talán egy kicsit útmutatót tudunk adni, és ezzel talán mindenkit az országban, mivel magyar nyelven történik a podcast, vagy a beszélgetés, ezért próbáljuk egy talán összközösség alá, mert majdnem azt mondtam, egy közösség alá, de inkább összközösség alá hozni az embereket. Ezzel egyetértek, illetve még korábban már vissza akartam utalni a Fuente, az Arturo Fuente, ugye a Magnum 52-esnek a tesztelésére, hogy eleve elmondtam, hogy nem vagyok annyira elkötelezett, Arturo Fuente szivarkedvelő vagy szivarrajongó. Viszont, hogyha összehasonlítjuk, és azért érdemes egyébként, és ez nagyon jó választás volt, Dani, mert egy Fuentét tényleg kóstoltunk legutóbb, illetve most egy L'Ambassadort, és hogyha azt nézzük, hogy árérték arány, de nyilván ezt még később kifedjük, ezt tudom, hogy nyilván ez egy jóval magasabb pontot fog kapni a szivar. És ugyanaz az ár, nem csak azért, mert én kedvelem a L'Ambassadort, hanem valószínű, hogy egy ilyen félig meddig ilyen objektívben tudok majd állást foglalni, illetve kialakítani a végeredményt, de hogy ég és föld a különbség, tehát minél több ilyen szivar tesztelős, szivar review műsort csinálunk, annál pontosabbak lesznek. Hogy nyilván ezt gyakorolni kell, tehát ezt azért az ember nem ugyanúgy, megszületsz és elszívi szivart, és akkor már nem tudom, egy nagyon-nagyon alapos reális képet tudsz festeni az adott szivarról. Például az Arturo Fuente, amikor lement, én igen, ezt nem mesélted a közönségnek. Elnézést, de én ugyanúgy először nézem meg a műsort, amikor ti látjátok. Hiába én vágom, mert ez általában úgy történik, pénteken dél környékén történik ez az adás, most 3 órakor indultunk, 4-kor, és én este, amikor hazamegyek, elkezdek vágni. Szombaton egész nap vágok, vasárnap egész nap vágok, próbálom keresni hozzá az anyagokat, megpróbálom úgy megvágni, hogy minél kevesebbet vágjak ki belőle, hogy életszerű legyen nektek is, nyilván, és vasárnap este, hétfő napközben végzek vele, de nyilván nekem vannak másik munkáim is, amivel kell ugyanúgy haladnom, és este én ugyanúgy leülök szivarozni veletek, és próbálok egy ilyen kis élő közösséget is tartani, ezért szoktam ilyen élő csetet létrehozni a premier időszaka alatt, illetve próbálok mindig minden kérdésre vagy minden hozzászólásra válaszolni, akár itt, hogyha most per pillanat, amikor ti látjátok, valószínűleg én ott fogok ülni a műsor előtt, és ugyanígy elszívom az Ambassadort, és újra pontoztam a szivart. Ne felejtsük el, hogy először te adtál 68-at, én 68-at, én meg 69-et, igen. És utána 63-at adtam 15 fokba ülve kint az erkélyen. Érdekes. Úgyhogy nagyon érdekes volt ez a része, és még egyszer elszívtam, és utána 57-et adtam a szivarra, azt ne felejtsük el, csak azt már nyilván nem értem oda. És ugye, hogyha belegondolunk, tehát hogyha Mr. Binali ugye többször említette már Mr. Binanit, akinek nagyon sokat köszönhetek. Nem kell újra keresni, igen, most már ti is tudjátok, hogy kiről van szó. Itt nyer értelmet az, amit ő mondott, hogy jó vagy nem, hogy ízlik a szivar vagy nem, mert hogyha egy tesztelésért, és amikor nem tudom, hogy nem emlékszem rá, hogy például azt a Fuentét, a Cigarra Aficionado, akik ugye, tehát azt mondom, hogyha a szivar magazinokról beszélünk, akkor ez a benchmark, tehát ugye a Cigarra Aficionado az hogy hány pontot adott, de elképzelhetetlen számról, hogy ők mondjuk 68 pontra értékelték volna, mert ott pont erről beszélgetünk tegnap a srácokkal, hogyha egy ilyen
100-as, hogyha 100-ig tudsz pontozni, akkor én nem találkoztam még olyan szivarral, tehát gyakorlatilag, ha én összeraknék egy szivart, most túlzok, akkor is kapnak 70 pontot. Így Tehát ezt nem értem, hogy ez hogyan. Tehát ugye mondjuk azt mondom, hogy lenne mondjuk, vagy mondjuk így pontoznánk, ahogy te csináld, holott itt is nyilván a 100 pont a maximum, amit el lehet érni. Tehát én ezt nem tartom annyira reálisnak. Nyilván itt azért rengeteg, tehát az a lobby tevékenység is szerepet játszik, hogy azért megjelenik a Cigar Aficionado-ban egy szivar, és mondjuk nem tudom, az épp szivar lesz, az annak lehet, hogy a 30%-kal emelkedik az ára a következő évben, vagy másnaptól. 2020-ig én azt tudom mondani, hogy talán volt benne realitás, utána már nagyon nem talán, és elnézést a Cigar Aficionado-tól, de én így érzem, és ezek az évvélemények. Nem, Dani, ez egy teljesen más megközelítése, nem hiszem, hogy ezzel bárkinek problémája lenne, illetve... De itt pont azért szerettelek volna téged állandó műsorvezetőnek is felkérni, még annó, hogy tudjunk egy olyan két irányból lévő véleményt alkotni, ami nem biztos, hogy ugyanaz lesz, nem biztos, és az elsőnél én azt hittem, hogy sokkal nagyobb eltérésünk lesz. Ez ne is legyen így, tehát ne legyen az, hogy te azt mondasz valamit, vagy, és akkor én is rávágom, tehát nyilván amikor te múltkor értékeltünk, akkor én izgultam, Dani, nem tudtam, hogy mi fog belőle kikerekedni, de... Én mondjuk legjobban a műsorok előtt, amikor már itt vagyunk, és már így... Nem azt szoktam mondani, amit hallani akar az ember, Igen. tehát ugye általában nem, sőt, az esetek 99%-ában, tehát soha nem azt mondom, hogy hallani akarnak az emberek. Próbálunk, nem tudom, azt mondom, hogy határozott véleményt alkotni, vagy a tudásunk legjavát adni, amikor mondjuk pontozunk. De én el vagyok egyébként, nyilván kicsit elfogult vagyok, mert ez volt az első, az egyik első, nem csak a Hoya de Nicaragua márka, talán az egyik első nicaraguai szivar, amit nem Kubában készült szivar, amit kóstoltam 2019-ben. És tényleg ezt magasra fogjuk értékelni, na, ezt akartam igazából kihúzni saját magamból. Na, és akkor ugye, amit elmondtál, és nyilván visszatérünk most a Le Ambassadorra, ugye ez az IPCR-re készült, illetve akkora időzítették a 2019-es IPCR-re időzítették a 2018-ban már kész volt. 18-ban már kész volt, de ugye vártak, tehát ez egy jeles alkalom volt, illetve nagyon fontos esemény, ami alatt bemutatták a Le Ambassadort, de ugye ez nyilván az Obras Maestras, tehát ennek a kategóriának, ugye ezek a Hoya de Nicaragua portfólión belül is ez az ultra prémium, vagy ez a prémium kategória, holott azt mondom, hogy Gábor, most téged kérdezek, melyik az a kis Hoya de Nicaragua szivar, az a picik, ami már nem kapható Magyarországon, ilyen 2000 forintos szivar, vagy 1800, a Hoyából ilyen bordó címkés. 1800. Ez? Bordó, ahol Florida Nicaragua-ra gondolsz? Nem, hanem amit 1893, amit már nem is lehet Magyarországon, már ugye kivonták a forgalomba, mert nem gyártják. Bocs, nem, akkor nem az. Akkor Hoyának melyik ugye nyilván van a kabinetta például, ugye ami ilyen... Két budget márkája a Hoyának az a Florida Nicaragua. Florida Nicaragua, ami egy kiváló szivar, teszem hozzá. És ami még jobb, és szerintem is hasonló elfekvés, az a Rosalo lesz. Na, Rosalo lesz, gondoltam. A Rosalo lesz jobb árfekvésű. Igen. Na, az például tehát azért mondom, hogy tökéletesen lefedik az igényeket, illetve kielégítik az igényeket. Tehát én is azt szivart kóstoltam, és az is ilyen 2000 pár száz forintos szivar, Gabi, tehát ilyen 2500. Hát igen, tehát az Kenterbe ver egy-két, nem tudom, 4-5 ezer forintos szivart is. Tehát ők ennyire odafigyelnek arra, hogy tehát tulajdonképpen mindig a legjobbat próbálják meg kihozni, illetve a legjobbat próbálják kihozni az adott, nem tudom, dohánylevelekből, illetve a tudásuk legjobbát adják minden egyes alkalom. És ezért is szerintem kiemelkedő a Hoya de Nicaragua szivar márka. Tehát ez nagy kedvenc. Danikám, valami kis finomság, valami kis megfűszerezett valamivel, amit még esetleg bemutatott, amit még én sem hallottam, vagy... Tegnap, amikor ott voltam az Ádáméknál, és a European Cigar Federationnek volt egy estje, mondjuk így, és akkor ott szivaroztunk, és talán 8-an voltunk, és mindenki ezt a szivart szívta. Azért nagyon érdekes volt, mert amikor szívtuk, akkor én próbálom mindig ezeket leírni, meg próbálom nyilván ezeket a kis érzéseket leírni, és ha megengeditek, akkor én nagyjából felolvasnám azt, hogy... Ez egy friss tulajdonképpen, ez egy új élmény, ugye, amit... Ez egy teljesen új élmény. Ezt csak ilyen pontokba szedtem, és úgy írtam le, és ez a tegnapi szivarozása alapján jött, amit így ma még
az adás előtt még próbáltam így leírni, hogy mondom, tudjam nektek mindenképpen elmondani. A vélemény: erős és megdönthetetlen egyensúly az ízek erőssége és Panikám, ne haragudj, szabad vágok, én a helyedben levenném a gyűrűt a szivarról. Vagy még picit? Jó. hogy erős és megdönthetetlen egyensúly az ízek erőssége és a gyenge nikotin tartalom között. Na. A szivart szívni pont olyan, amilyenre vártam, kell szívni, de mégis szelel. Tehát ez annyira egyensúly tart a szívásnak az erőssége és a szelelése, hogy az elképesztő. Véleményem szerint ez a szivar a tökéletes egyensúly, félelmetesen elegáns, mégis menő. És Abszolút, egyetértek. A régi értékekkel teli, mégis új. A szivar első fele élvezetesebb, mint a második, én ezt írtam magamnak. A másodikban a krém elhalálása és a citrus megszűnése nem volt előnyös, mert hogy egyre jobban, itt már például már citrust én alapjában jól nem érzek. A szívarélményt a szép komplexitás és a nagyszerű felépítés fokozza. Én ezeket jegyzeteltem. Nem jobban megfogalmazni, Dani. Nekem egyébként, hogyha most így érdekes, hogy ez a citrusosság, én most édes érzéket is érzek a szivarban. Igen. Ezt nem mondom meg, hogy ez most éppen melyik a... országban természetesen vaníliáról beszélünk, vagy fűszerről, de egyébként édesebb az én szivarom, mint volt. Nyilván erősebb, tehát ez most már, hogyha ezt még nem említettük volna, én ezt egy ilyen médium, egy ilyen közepes erősségű szivarnak titulálnám, az is egyébként. De nagyon kellemes, tehát most lassan, ugye most tartok ugye a szivarnak a felénél, kicsit talán már tovább is haladtam, de még mindig nagyon-nagyon izgalmas, tehát én most le is veszem róla a gyűrűt, Dani, mielőtt... Ha megengeded, azt felvenném, ugyanis a szivar belsejébe ugyanaz bele van írva, mint ahogy igen, ők erre is figyeltek. Na, és ugyanez bele van írva, és hogyha ezt megmutatnád, akkor azt megköszönném. Aha. Levesszük, itt kibontom belőle, lerakom a hamutartóra. Csodálatosan szép, tehát ez egy... Hát ez nem egy újságpapírra nyomtatott, és ugye itt van rajta, amit már korábban... Enjoy this diplomatic privilege. Nagyon szépen van megfogalmazva, tényleg kiváló. Ez egy gyűjtőgyat darab. Le is rakom. Gyönyörködjetek benne. Ugye voltak, most erről jut eszembe, hogy találkoztam ilyen kezdő szivarozókkal, és láttam már olyat, gondolom ti is, hogy gyűrűvel együtt szívták el a szivart, nyilván senki nem hívta fel a figyelmüket arra, hogy azt nem kéne elszívni, de még mindig szerintem a csúcs az, amikor ezt nem én láttam, ezt csak így hallottam, tehát ez lehet, hogy ez csak egy városi legenda, de hogy valaki, talán ez egy Romeo Julieta Cedros szériából készült, ugye, ami egy ilyen nagyon-nagyon illatos, és érdekes, hogy az át is veszi a szivar az illatát a cédrusnak, egy cédrusban van tulajdonképpen, egy cédrus hüvelyben van maga a szivar tárolva, illetve úgy hozzák forgalomba, és volt egy kedves úr vagy egy hölgy, aki nem volt rest, és a cédrussal együtt szívta a szivart. Tehát na, az már önmagában azért elég sokat elárul. Nyilván csak kíváncsi volt, lehet, hogy tudta, hogy nem kell róla levenni, csak úgy volt vele, hogy... Reméljük. Lehet, hogy azért rakták rá, tudod, nem kérdezték meg. Persze. Ez nincs ráírva, hogy vedd ki a cédrust. Reméljük, hogy tényleg így történt. Igen, az egy kellemetlen élmény lehetett a hölgy vagy az úrnak a számára. És... Amúgy per pillanat a 49-50. perc vagyunk per pillanat, mindjárt át is lépünk az 50. percbe. Most én is odafigyelek arra, hogy szívjam a szivart, tehát ugye most nem csak csacsogok, beszélek, nem tudom, lehet, hogy most kialudt a szivar, Dani. És utána gyújtok, de ez csak az első. Nem, vihargyújtó. Geri. Szélcsend van, Dániel, szélcsend. Beszélnél nekünk erről a gyújtóról? Igen, ez egy... És ez nem a reklám helye, de ez egy Alfred Dunhill öngyújtó, ezt úgy hívják, hogy ez egyébként egy nagyon szép darab. Ez most már ugye, tehát butángázzal működik, viszont az eredeti az, ha jól emlékszem, Alfred Dunhill, és ez és akkor ennyi, tehát igazából ennyi. Most már ugye szerintem újra kell töltenem, de még azért pislákol. És ezt úgy hívják, hogy ez a Unique Lighter, ugye a Dunhill széria, de Alfred Dunhill Unique Lighter, és igazából White Spot, mert a White Spot az egy külön divízió ugye az Alfred Dunhillon belül. És Alfred Dunhill, hogy jól emlékszem, akkor ez körülbelül 1927-ben
tervezte meg, illetve akkor készült el a design. Ugyanis volt egy barátja vagy ismerőse, aki egy katona volt, szolgált az első világháborúban, és ugye a háború alatt elvesztett az egyik karját, viszont nagyon-nagyon szeretett pipázni. Ugye abban az időben jóval többen pipáztak, mint szivaroztak, és ez nyilván Alfred Dunhillnak is köszönhető, ha jól tudom, a frontra első világháborúban kb. 100 000 pipát küldött ki a katonáknak, hogy ne unatkozzanak. Ugye nagyon katonáknak ugye nagyon fontos volt, hogy dohányozzanak, és vagy cigarettát szívtak, vagy pipát. És ezt ő tervezte meg ennek a katonának, ennek a tisztnek, katonatisztnek, mert ugye ő nagyon szeretett pipázni, viszont egy kézzel nem tudta meggyújtani. Abban az időben nem voltak olyan öngyújtók, amiket egy kézzel, vagy akár gyufa, amit egy kézzel meg tudtál volna gyújtani. Volt olyan öngyújtó, ami hasonló, de arra viszont le kellett szedni a hüvelyt, tehát ugye az is kellett egy bal vagy egy jobb kéz, és ez így született meg 1927-ben az Alfred Dunhill Unique öngyújtó, ami tényleg, tehát az első az nyilván nem így nézett ki, de egyébként hasonló paraméretekkel rendelkezik, és ez egy nagyon-nagyon elegáns, tényleg ugye a kis farmerednek a pindur kis zsebében is elfér, és tényleg egy nagyon-nagyon jó konstrukció. Hát figyelj, igazából ez több Alfred Dunhill Unique lighter is van, de is egy nagyon-nagyon eléggé limitált szériás. Hát limitált szériás, voltak nagyon limitált szériás öngyújtók is, ugye bele is van írva Unique, ugye, és hogy jól tudom, ezt még mindig a mai napig Angliában készítik, ami azért tényleg egy piros pont. Hogyha megnézed, ugye ez a Dunhill logó, csak balfaszkodok. És akkor itt van bent, hogy Unique, ugye most ezt így lehet le is tudom. Most egyébként változtattak a dizájnon, mert ez a pici kis csavar, ami tulajdonképpen magát a szelepet védi, az jóval nagyobb volt, de sokkal könnyebb volt elhagyni, ez most valamennyivel biztonságosabb. És akkor itt van rajta egy Dunhill, és akkor Made in England. Vagy Svájcban, vagy Angliában készítik a Dunhill öngyújtókat. És ott van benne a széria szám. Hát ez egy szép darab, igen, ez egy szép darab, és ennek még elég jó a súlya is, tehát így foglal, viszont nagyon, nagyon jó anyagokból, alapanyagokból készítették az öngyújtókat. Na, és akkor mi is lesz a következő lépés, etap, Danikám? Igazából végére jutottunk annak, amit leírtunk. Talán még egy dolgot kell elmondani, hogy hol lehet ezeket az egészet elolvasni, illetve hol lehet majd megtalálni. Hogyha minket kerestek, akkor mindenképpen meg tudjátok találni a Facebookon a Hungarian Cigar Aficionados, vagy az Instagramon a Hungarian Cigar Aficionados oldalt. De a nyomtatott anyag ugye természetesen. Így van, és hogyha pedig szeretnétek egy zárt csoportba tartozni, akkor van a Hungarian Cigar Aficionados Club, amit a Facebookon találtok, azt megkeresitek, oda jelentkeztek, és akkor én meg beengedlek a csoportba titeket. Semmiképpen nem tartozunk semmilyen. Ez egy közösség. Ez egy szimpla közösség. Kicsit mondjuk azt, hogy eléggé lassan történnek benne a dolgok, mondjuk így, hogy elég kevés poszt van benne, de én nem akarom azzal szennyezni, hogy mindig csak én rakom fel azt, hogy én mit szívok, meg milyen szivarokat szívok, mert minden nap szívok szivart. De gyakorlatilag, hogyha ide beléptek és feltöltitek, akkor szépen lassan így a közösség az épülni fog. Mi nem tartozunk senkihez, nincsen semmi, igazából csak a szivarnak az élvezete az, amelyik... Hát igen, egy hosszú útnak az elején vagyunk jelen pillanatban, de nyilván egyszer majd elérünk a ezért is próbáljuk ezt a részét is folyamatosan fejleszteni. És amúgy lehet, hogy itt le fogom lőni a poént, és egy kicsit én is mondjuk így, hogy előre nézek, de Olasz Gábor meghívott minket kettőnket a céghez, hogy ott is csináljunk egy műsort. Szuper. Nagyon ott is csináljunk egy műsort. Köszönöm Gábor, köszönjük szépen. És Gábor elmondta, hogy nem akar ő semmiképpen reklámot a cégnek, nem reklámozni szeretné ezt a céget. Nem reklámozunk pontosan itt. Hogyan történik egy szivarnak a legalitása, hogyan történik a beszállítása, milyen raktározási folyamatok vannak, ezeket szeretnénk elétek tárni. Nagyon érdekes. Így próbálok így egy-két emberrel. Úgyhogy elmondtam én, hogy semmiképpen nem szeretnék tolakodni senkinek, aki meghív minket, azt szívesen fogadjuk. Tehát, hogyha valamilyen szivaros klub meghív minket, akkor nyugodtan ott is tudunk szerintem forgatni. Ezért azt mondtam, hogy mi nem tartozunk senkihez, ugyanúgy szeretnénk mindenkit bemutatni, minden egyes részt, mert nem biztos, hogy mondjuk Nyíregyházáról valaki naponta fel tudni járni. Pontosan, tehát nyilván ez más, amikor itt ülünk egy társaságban, és akkor megosztjuk az élményeket egymással, de nyilván ez egy szélesebb kört érdekel, vagy gondolom ez több embert érdekel. Úgyhogy szeretnétek együtt szívorozni velünk egy adás alatt. Egyébként nyugodtan, persze. Akkor nyugodtan Dánielt keressétek. Megkerestek, és akkor én is próbálok abba az irányba menni, hogy
prioritást tartani, hogyha jelentkeztek és szeretnétek, hogy ott nálatok forgassunk, akkor azt meg tudjuk tenni, illetve el tudunk menni, úgyhogy így szerintem ez bármikor. Nem tudom, Dani, egyébként nem szoktad így megkérdezni a közönséget, vagy a hallgatókat, hogy milyen témákat esetleg, hogy valami ami esetleg elkerült a figyelmedet, de számukra nagyon fontos, mert Mindegyik műsornál, tehát az előző műsornál is volt egy szavazás, amit már szombaton vagy vasárnap már beélesítettek, és egy napig történő szavazás van. És az egy napig történő szavazás az azt jelenti, hogy milyen fajta adásokat szeretnétek. Most 4-et felsoroltam, ez adott esetben egy blind testing, volt egy szivarnak a minősítése, ami per pillanat most van, emberbemutatása, vagy éppen valaki szivarozós afficionádónak a bemutatása, és itt az afficionádót azt úgy gondolom, hogy bárki, aki szivarozgat, az nyugodtan. De akire kíváncsiak vagytok, nekem van egy pár név, azt majd szeretném veled megosztani, hogy nézzük meg. A tarsolyodban jó van. Őket mindenképpen meg szeretném hívni, ahhoz nyilván a technikánkat egy kicsit fel kell fejleszteni, ahhoz pedig szeretném azt, hogy ti is, hogyha szeretnétek ezzel hozzájárulni, akkor mondjuk ezen a csatornán nem tudjátok, viszont a YouTube-nak a Dani Building csatornáján tudtok adományozni nekünk, ezzel én mindenképpen a bejövő összeget az csak és kizárólag technikának a fejlesztésére fogom fordítani, ami azt jelenti, hogy ne csak ketten tudjunk beszélni egy darab mikrofonnal, például a következő lépés az lesz, hogy egy olyan mikrofont hozunk létre, ami 3-an is vagy 4-en is tudunk beszélni, illetve az azutáni lépésem nekem eltervezésem szerint egy második vagy harmadik kamerának a megvétele. Itt amit látjátok, így kézzel próbálom forgatni a második kamerának a kiváló munkát végeztél, Dani, eddig, tehát ezt így kihoztad belőle a maximumot. Próbálom, de nyilván, hogy minél nagyobb spektrumot lássatok abban, hogy hogyan is készül egy adás, illetve hogyan folyik egy adás. Illetve nyilván ezek lennének az, amik a ti részletek, hogy ne csak a saját büdzsénkből történjen ennek a fejlesztése, vagy hogyha valaki szeretne minket támogatni, azt nyugodtan meg tudjátok tenni, vegyétek föl velünk a kapcsolatot, az egy tökéletes. Vagy hogyha lenne valami szivarnak éppen a bemutatása, az nyilván azt írhatjátok, ez lenne a szivar bemutató, volt a blind testing, volt egy afficionádónak a bemutatása, illetve a negyedik az pedig felírtam, hogy valami egyéb, vagy bármi hasonló igazából lenne, tehát bármelyikre nyitottak vagyunk. Én mindegyiket nagyon élvezetesnek tartom ezeket a részeket, illetve ezzel is próbáljuk azt, hogy minél nagyobb közösséget, minél tágabbra tudjuk nyitni a szemünket, inkább mondhatni ezt. Hát igen, meg olyan témákat találni, ami például ugye a legjobb példa, hogy nem tudom, 2 héttel ezelőtt, amikor tartottunk itt egy ilyen kis közös szivarozást, és éppen egy szivarmárkát mutattam be, akkor én megkértem a kedves nagy érdeműt, hogy mondom, javasoljanak valamit, mert nyilván én is nem azt, hogy kezdek kifogyni az ötletekből, de egy idő után, tehát amikor bemutatod a magyar borrégiókat, hogy 22 borrégióról beszélünk, akkor ugye a szivarmárkák, nyilván ez egy végtelen történet, de azért én is nyilván így megkértem a többieket, hogy javasoljanak, hogyha van bárkinek jó ötlete, akkor én nagyon szívesen integrálom a kis programba. Igen, mert te is olyan vagy, meg én is, hogy nem magunk akarjuk vinni a saját dolgainkat, hanem interaktív, abszolút, persze. Persze, úgyhogy nyugodtan írjátok ide hozzászólásba ide a videó alá, vagy akár szavazatok. Kedvenc szivarotok, nagyon szívesen elszívjuk veletek, és akkor ugye nem ti szivaroztok velünk, hanem mi fogunk veletek szivarozni. Így van, és hogyha mondjuk laktok valahol bárhol az országban, vagy akár az országon kívül, azt elő tudjátok venni, és el tudjátok velünk együtt szívni, és hogyha nektek teljesen más az érzésetek, vagy hogyha megteszitek azt, én ez a videó alá is szerintem ugyanezt a szivart, ugyanegy ilyen értékelést meg fogok csinálni nektek. És a másik, amire én mindenképpen szerettem volna azt, hogy amit már múltkor említettem neked, hogy esetleg azt is meg tudnánk csinálni, hogy itt a klubban akárki, aki jelentkezne, az el tudna jönni, és a premiért azt akár itt is meg tudnánk Egyébként nézni. ez egy remek kezdeményezés, Dani, igen, és mert én mindig megnézem a premiért, tehát hogyha mondjuk, nem tudom, vagy volt, hogy főzés közben néztem, de holott hozzáteszem, én mindig óckodtam ettől, menjen le a felvétel, utána nézzék meg akit érdekel, de hogy én nagyon nem szerettem így visszahallani a hangomat így hangszóróban, tehát nekem ez így, nem tudom, zavar, de meg kell mondjam, hogy tetszett az előző 2 igazából beszélgetés, és így most már azt mondom, hogy mindig meg fogom nézni a premiért. Eddig is megnéztem, de most. Kaptam visszajelzéseket, a Schwab Viktor, aki hozzáírta mind a 2
műsorhoz, hogy nagyon jó és nagyon köszöni Igen, azt, hogy igen. létrehoztuk ezeket. Ő a European Cigar Federationnek az egyik tagja, illetve European Cigar Federationben nagyon sokan mondták, és nekem az volt a legmeglepőbb, amikor a Gábornál voltam bent, kedden, akkor a hétfői műsort ő mondta, hogy hát a 40 percet néztem a Gerinek a műsorából, de még be fogom pótolni a maradékot, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm tényleg azt, hogyha megnézitek, mert próbálom úgy megvágni a műsort, és próbálunk olyan témákról beszélni, és talán mondhatni azt, hogy én nem szerettem volna az én műsoromnak ezt feltüntetni, amit a múlt adásban is mondtál, és nekem így, amikor meghallgattam, akkor így kicsit bántotta a fülemet, mert ez nem az én műsorom, hanem ez a mi műsorunk per pillanat. És nagyon fontos az, amit te is elmondtál, hogy a szivaroknál adott esetben véleményezünk, és lehet, hogy kubai vagy nem kubai szivar, és én szeretném a következőt mindenképpen egy kubai szivarra. Jó, ez egy jó ötlet, jó ötlet. Lehet, hogy nem kapható itthon, de lehet, hogy nektek is lapul a tarsőtokbe egy kubai szivar, ami mondjuk érdemes lenne kipróbálni. És nem lehet összehasonlítani a kubai szivart a nem kubai szivarral, mert ez olyan, mint hogy egy autót hasonlítanák össze egy dinoszaurusszal. Aki a dinoszauruszokat szereti, az a dinoszaurusz fog neki tetszeni, aki az autókat szereti, az az autókat szereti. Ez abszolút, igen, tehát ez egy mindenki mást kedvel, ugyanúgy a borok világában, tehát nem lehet, jó, még nyilván összehasonlíthatsz, tehát, tehát találsz mondjuk, nem tudom, hasonló jegyeket, vagy mondjuk azt mondom, hogy tudsz párhuzamos vonásokat felfedezni, de abszolút nem ez a cél. A cél az az, hogy népszerűsítsük a szivarkultúrát, mi hogyan szivarozunk, ugye te hogyan szivarozol, én hogyan szivarozok, Dani, meg nyilván majd gondolom lesznek meghívva újabb vendégek, és igazából szerintem ez, amit próbálunk így megosztani a többiekkel, és nyilván minden, tehát én, hogyha mondjuk, hogyha valaki ajánl egy olyan szivart, ami mondjuk az ő kedvence, de én mondjuk nem kedvelem, akkor is ugyanolyan, akkor is nagy kedvel kóstolnám meg, mert ugye hát ez nyilván kíváncsiak lennétek az én véleményem, vagy Dani, vagy az én véleményemre. Ez egy remek elképzelés. Szerintem most viszont kezdjük el értékelni a szivart. Na, a legizgalmasabb rész. Némi elfogultsággal fűszerezve, de lássuk, mit kap hány pontot kap Igen, itt vannak ez a 3 oldal, 4 oldal, amit... Ja, és akkor most így nem is nézzük egymást, csak így beírom a számokat. Gyorsan beírom én magamnak, és odaadom a tollat. Jó, de direkt nem hoztál 2-t, ravasz vagy. Igen. Jó, oké. Geri, hangosan. Mert én már beírtam az nézzétek, egészet. Az első a méret, ugyebár a te ízlésednek megfelelő méret. Ez nagyon egyszerű, ez 10-es. Rá is rakom. Ja, mondhatom én közben? Mondhatod, igen. Ez egy 10-es. 10/10, nekem a méret, és akkor ugyanúgy, hogy az előző szivarnál próbálom ide meg ide felrakni nektek, remélem látható lesz. Én 8/10-re értékeltem a méretet, és elmondom, hogy miért. Soha nem szerettem a Lancero szivarokat, és ez nyilván egy Parajo alapú szivar, ami alapjából véve azt nézzük, hogy Parajo formájú szivar. Ugye párhuzamos oldalak. Ugye párhuzamos oldallal lekerekített véggel történő vagy lévő szivar. És hogyha megnézzük, akkor igazából a mérete az Lonsdale, és nem Churchill, nem Laguito, tehát ugye ez a Laguito 1-es, tehát igen. Úgyhogy el kell mondanak mindenképpen, amit az előbb is mondtunk, hogy rá van írva a gyárnak a neve, az a Fábrica Hoya de Nicaragua S.A., ahol készül a szivar, ez Nicaraguában van, Esteliben a gyárneve az Fábrica Hoya de Nicaragua S.A. Természetesen kézzel sodort szivarról van szó, a mérete az a Lonsdale, vagy fajtája az Lonsdale, az alak az Parajo, vagy Parajo, ahogy mondjuk a szín az Claro, származás az Nicaragua, a töltő és a kötőlevél szintén nicaraguai echte, a borítólevél pedig Ecuadorian Connecticut Shade. Connecticut Shade, igen. Így van, a méret az 6,58, tehát 168 mm hosszú, és 44-es gyűrűméret, az 1,74 cm az átmérője. A humidoron per pillanat ez most nem reális, mert tegnap raktam bele a szivarokat, mert én kedden került a kezembe, kedden már le is
Hogy ez annyira új, ez annyira új, Ezt akartam kérdezni. Ez annyira új, hogy kedden kaptam a kezembe, és kedden először lekezeltem, én úgy szoktam lekezelni, hogy átkenem vízzel, csukva hagyom. Akkor nem öntesz bele egy vödörvizet? Nem úgy De egyes esetekben igen, úgy szoktam, hogy a vizet azt felforralom, és 100 fokos vizet beleöntök, benne hagyom 20 percet és kiöntöm. Így is szoktam beaktivizálni a humidorokat, de most csak átkentem, csukva hagytam, utána még egyszer átkentem, és a harmadik átkenés után beleraktam a szivarokat. Per pillanat, amit mutat, és szerintem az adás elején láttátok, hogy 84%-on van per pillanat, de ez fog esni egészen 73-ig, benne van még egy... Ez digitális kijelző mutatja egyébként? Nem, nekem a digitális kijelző mutatja. Az a baj, hogy van körülbelül 8 darab mérőm, amiből szerintem 2, ami megbízható. És majd itt, hogyha... Átlagolsz persze, és akkor melyik a legbízhatóbb? Tehát én 73%-ra írom be nagyjából a per pillanatnyi humidifiálását, mert a szivarok a Gáboréknál voltak a nagy humidorba. A vásárlás, azt elmondtam, hogy az Alföld Tabak Zrt-nél volt. A vásárlás ideje az 2024. 10. hó 16. Úgyhogy igazából az erősség, az előrelátható erősség, az pedig 10/6-ost mondtak rá, én gyakorlatilag máshogy adtam meg. Tehát a méret az nálam 8/10, mert én soha nem szerettem ezeket a szivarokat, viszont annyira elegánsnak tartom, hogy elkezdtem megszeretni. Én azt nem mondom azt, hogy most per pillanat egyetlen egy szivar után azt tudom mondani, hogy ez egy nagyon jó méret, de nekem 8/10. Én, ahogy mondtam, ezt a gordító méretet szeretem a legjobban. Sodrás, Geri. Tényleg most visszatérve a méretre, hogy én ezt tudjátok nagyon, hogy most már így a két előző adásban elmondtam többször, hogy én nagyon kedvelem az ilyen vékony formátumokat, ennek köszönhető, hogy nem kaphatott kevesebbet, mint 10 pont. Sodrás, tehát a szivarnak a konstrukciója az azt mondom, hogy tökéletes, tehát nem kellett utána igazítani, jó, mondjuk egyszer utána gyújtottam, de ez abszolút nem befolyásolja a döntésemet. Hát figyelj, Dani, ennél jobb van konstruált szivart, nem jó. Nyilván van van egy általam használt kifejezés, ez a dream draw, azt mondják az angolok, az álom, nem is tudom magyarul lefordítani, maradjunk a dream draw-nál, amikor tényleg így, bele se kell szívni a szivarba, és van egy nagyon enyhe ellenállás, de tényleg tökéletesen szívható. Én azt kedvelem, nem szeretem, amikor nagyon könnyen átmegy a levegő a szivaron. Ez pont olyan. 9 is felett lehet adni rá, vagy ez ugye nem lehet, ugye? Tehát akkor mondjuk... Ad 9-est. Nem. Próbálj befolyásolni a döntésemet. Nem azért adok 9-et, mert nem tökéletes a sodrás, hanem egyéb tényezők is befolyásolják, amit majd később nyilván ki fogunk fejteni, de 9-est adok. Az én sodrásom szintén 9-es. Tökéletesen van sodródva a szivar. Én viszont azért adok 9-est a sodrásra, mert én jobban szeretem, hogyha nem ennyiszer esik le a hamu, hanem kevesebbszer. A hamu az viszont tökéletes volt, de az majd egy másik résznél. Igen, tehát a sodrás az 9-es, ugye te azért nem, mert én azért, mert a hamu többször esik le, úgyhogy menjünk az ár. Árértékarány. Még ez egy jó kérdés. Hát nézd, Dani, ez egy... Szerintem nyilván most hasonlíthatom a korábban letesztelt, illetve megkóstolt mondjuk Fuentéhez, hogy jól emlékszem, ott talán, hogy 6-os vagy 7-est adtam, hát akkor figyelj, itt bele simán azt, tehát úgy gondolom, hogy ez egy 9-es árértékarány. Tehát én nagyon kedvelem ezt a szivart, én szerintem akkor írja be. Ez sem lehet kevesebb, mint 9. Nekem az árértékarány az 6-os. Igen? Nagyon jó szivart kapunk, ezért az árért, viszont mivel ezért az árért egy nagyon jó szivart kapok, hogyha azt mondanám, hogy 1500 forinttal körülbelül, tehát egy ilyen 5000 forintos szivar ára lenne, akkor viszont 10/10-es tudnék adni rá, mert hogy azért mondom, hogy reálisan jó az ár a jó szivarhoz, tehát az egy átlagos, tehát egy rossz szivarhoz egy rossz ár, egy jó szivarhoz egy jó ár. Értem. Lenne a normális, tehát azért mondom én 6/10-re,
mert hogyha lejjebb lenne az ár és ezért kapnánk meg ezt a szivart, az lenne nálam a 10/10-es körülbelül. Értem. Nekem nyilván a 9 pont az elfogultságomnak is köszönhető, tehát én nagyon kedvelem, bár próbálok nem elfogult lenni, de így elég nehéz, mivel ez számomra nagyon fontos szivar, és egy kedvenc, nem Kubában készült szivarom. Én maradok a 9-esnél. De egyetértek veled, Dani. Minőség? Minőség? Hát maga, hogy a szivar van prezentálva, tehát igazából konkrétan a csomagolás, a gyűrűnek igazából a kidolgozottsága, ezek az apró kis részletek, a minősége, a papírnak a minősége, a humidor. Hát meg maga a szivardoboz, holott mondjuk az én szivaromban azért van egy-két vastagabb véna, ami vagy egy ér, ugye ez a dohányborító levélnek ugye nem a központi véna, mert ugye ezt mindig kiszedik belőle. Én arra mondjuk azt mondom, hogy minőségre, és ez most nem reális ez a pont, amit fogok adni, én azt mondom, hogy ez egy, hát, nézd Dani, ez így, de egy mindent igazából megvizsgálva. Prezentáció, a sodrás minősége, és mondom, maga a konstrukció az tényleg az tökéletes. Hát Danivel én erre adok egy 8-ast. És ez csak és kizárólag azért mondom, mert az én szivaromban is megnézhetem a tiédet, hogy a tiédben nem volt. Na, a tiédben mondjuk nem volt. Az enyémben itt van a végén egy vastagabb véna, ami mindig számomra egy ilyen kicsit ilyen így, nyilván ezért is kap mondjuk 8 pontot 10 helyet. Hogyha mondjuk ez tökéletesen, akkor nyilván 10-et adtam volna rá, de így 8-at kapva. Le Ambassador, ami azért valljuk őszintén a 8 egy kiváló értékelés. Nekem a minőség 10. Na, látod, ez most egy élmény? Itt azért fölhoz. Élmény az eleve a millió, a társaság, ugye az urak a háttérben, meg az, hogy itt van előttünk ez a gyönyörű szivarod, és most már azt is tudom, hogy került hozzád. Hát az élmény, Dani, ez lehet egy 10-es, ez egy élmény, simán 10-es, tehát így. Gyeri élmény 10, Dániel élmény 10. Na hát valamivel legalább egyetértünk, tudod? Jó, oké. Játékosság, na és itt ugye a játékosság, ezt már korábbi adásban ezt így kifejtett, hogy ez mit is jelent, ugye ez nyilván az evolúció, meg hogy mennyire izgalmas, mennyire változik mondjuk a szivarnak az íze. Nyilván ez nem olyan, mint egy kubai szivar, tehát ugye itt nem... Mikor akarod letenni? Ez is benne van? Hát még nem. Na, nyilván, tehát ugye ezt még azért... A java az csak most következik, de ezt majd hoztam ilyen kis spike-ot, amivel majd később ugye el tudom szívni a végét, remélem eljutunk odáig. Játékosság nyilván annyira tehát nem olyan dinamikus mint mondjuk akár egy kubai szivar, de hát nem is lehet olyan, mert tehát teljesen fölösleges összehasonlítani. Én játékosság, hát Dani, figyelj, én erre a játékosságra adok egy 8 pontot. Játékosság, Dániel 9. Na. Erősség. Tudod, ahogy elmondtam az előbb. Igen, tehát ugye az én értékrendszerem szerint, vagy az én saját magam által, nem tudom, kialakított pontrendszer szerint, vagy erőfokozatok szerint, ez egy... Hadd indokoljam meg az előbbi 10/10-et a élményre. Elfelejtettem bekapcsolni a fényt. Annyira vártam a műsort, hogy elfelejtettem. Be van állítva a fény hozzánk, és elfelejtettem bekapcsolni. Nem csak elfelejtettem bekapcsolni, az autóban is hagy. Tehát ugye, amikor kérdeztem, Danikod, van még valami, nincs semmi. Tehát nyilván ezt már akkor tudtad, hogy nem fogod használni. Tehát ugye ez már... Mondhatni, szép munka. Ja, szép munka. De ugye az legyen, hogy a... Szép munka. Szép munka. Nagyon szép munka. Bejelenti a rendező úr ugye a forgatás közepre, hogy figyelj, akkor újra kell kezdeni, mert a világítás az nem nagyon jó. Szóval
elfelejtettem bekapcsolni a fényt, pedig föl van állítva mindenhova, úgyhogy innentől kezdve nekem ez a 10/10 az indokolható. De játékosság. Értem az erősséget, tehát most igazából az ilyen karakterű szivarhoz, tehát egy ilyen hasonló szivarhoz képest mennyire erős, ugye? Tehát itt gondolom azt lehet, mert ugye itt nem adhatok rá, azt szerint nem értékeltem, hogy mennyire erős, mert azt mondanám, hogy ez egy 4-es szivar, de nem erre értendő. Játékosság az szó szerint az ízekkel való játék, homogén vagy konstans ízek vitele az elejétől a végéig, tud-e meglepetést okozni a szivar, tud-e olyan ízkavalkádot okozni, hogy vágyjunk újra a gyújtásra. Ez a játékosság, az erősség, amit pedig most ért. A szivar erőssége egy 10-es skálán. Most sokan meg fognak támadni, hogy a legerősebb szivar nem is élvezhető, de kilátott már 100/100-as szivar. De azt hiszem, az elszívott szálak tekintetében a szivarkedvelők, az afficionádok is elkezdik megszeretni az erősebb szivarokat, ha nem is a legerősebb, de mindenképpen a voksuk az erős felé fog standálni, és itt nagyon fontos az, hogy a saját érzéseink szerinti erősséget pontozzuk. Jó, hát tehát ami azt jelenti, hogy mit értem. szeretsz, mondjuk én a 10/6-os szivart szeretem, és ha ez egy 10/6-os szivar, akkor 10/10-et adok az erősségre, mert ez az én kedvenc erősségem. Értem. Meg én azt is figyelembe veszem, hogy az ilyen formátum, tehát az ilyen vékonyabb, ilyen slender, ilyen elegáns formátumokhoz képest mennyire erős, ugye nyilván. Hát nyilván nem akarom lepontozni, tehát ugye ezért Lepontozhatod? nem akarom lepontozni, mert az nem lenne igazából helyén való. Erősségrend, Dani, azt mondom, hogy ez egy 7-es, nekem egy 7-es. Én elfogultam, az erősség 10/10. Nekem ez a kedvencem, ez az erősség, ami nem csak földhöz, nem annyira erős. Bocs, oké, tehát így értem. Oké. Hát tehát... akkor át kell húznom a 7-est, át kell húznom a 7-est. Én azért de most nagyon azt gondoljátok, hogy befolyásolt a Dániel, mert nem, én azért mondom, hogy én a 10/6-os, én a 10/6-os, 10/7-es szivarokat szeretem. Oké, A te félreértelmeztem. A te szavaidról a 10/6 és feles szivarokat szeretem, és kb. Szerintem ez 10/6 és feles, ezért 10/10-et adtam rá. Oké, akkor értem, akkor 10/10-es. Jó, ez így. Oké. Ízérzet. Hát amit ugye elképzeltek, vagy ahogy megkomponálták, illetve amit ez a szivarnak tudnia kell, azt szerintem maximálisan hozza. Én függetlenül attól, hogy a játékosságot, én ezt 8 pontra értékeltem, mert ugye nem fedeztem fel, nincs benne az az evolúció, amit mondjuk azt mondom, hogy mondhatom azt is, hogy megszoktam. De ízérzet, hát mondom, Dani, ez egy kedvenc, hanem a leginkább kedvelt, nem Kubában készült szivarok, illetve szivar. Én az ízérzetre, jó, azért ne legyek annyira szentimentális, egy 9-est adok rá. Geri, 9/10, ízérzet. Dániel, ízérzet, 10/10. Égés. Hát 10. Nem tudok erre mást adni, mert tökéletesen ég a szivar. És ami érdekes, hogy a játékosságra visszatérve, azért azért kóstoltunk számtalan vékony formátumú, tehát ilyen nagyon karcsú szivart, ami Hondurason, tehát Nicaraguában készült, illetve inkább többnyire Nicaraguában. Azoknak, amikor eljutottam ide a végére, én azt már nem tudtam elszívítani. Tehát az annyira kellemetlen, annyira úgymond ilyen zavaró volt és élvezhetetlen, hogy tehát ezzel össze sem tudom hasonlítani. Tehát itt van a vége, és még mindig azt mondom, hogy remélem, hogy még egy, nem tudom, 15 percig pöfékelni fogjuk. 10 pont. Nekem, csak hogy tudjátok, nekem körülbelül 1,5 centi vagy 1 centi marad belőle. És megtörtént a halálcsók. 1 óra 21 perc 48 másodperc volt per pillanat a szivar. 1:21. 1:21, Az 48. Az igen. Nagyon jó szivar. 1 óra 21, 48, és a maradék az 1 centi. Nem tudtam már tovább fogni. Visszaadom. Köszönöm. És jön a füst. Hát, figyelj Dani. Hogyha abból indulunk ki, hogy ugye a korábbi pontszámok, tehát korábbi kritériumokra is magas pontszámot adtam, itt nem tudok, ez is egy, tehát tökéletes a konstrukció,
minden igazából arra enged következtetni, illetve nyilván az a konklúzió, hogy a füst is 10-es, tehát én nem tudok erre nem tudok hasonlót adni. Ez egy 10-es szívó. Nekem a füst az 8/10, és az indoklás 8/10. És az indoklás az azért 8/10, mert egy kicsit én szeretem a erősebb füstű szivarokat. És nekem per pillanat nyilván itt nem a minőséget, vagy a füstnek a minőségét nézem. Nagyon tetszik az, hogy kéken, enyhe kéken ég a szivar, illetve hogyha kifújva pedig ez a homogén szürke az egész. Viszont jobban szeretem, hogy egy kicsit füstösebb a szivar, úgyhogy nekem így 8/10. Hát igen, nyilván amit mondtad, hogy ez a gordító, vagy ez ugye nem tudom, gordó méret az, amit nagyon szesz, nyilván az egy jóval nagyobb, tehát ugye volumen az sokkal nagyobb, tehát ez egy jóval több dohány tartalmazó formátum, ebből kifolyólag jobban füstöl. Én nagyon-nagyon szeretem azokat a szivarokat, amelyek igazából csak így éppen csak így enyhén száll fel a füst, és ez tökéletesen igazából reprezentálja ezt, úgyhogy ja, ez nekem így az értékelésem 89/100. Odaadod, akkor mondom. Okay. Na azért egy... 10/10? Azért 10/10-es volt, 1, igen. 2, 4, 6, 7. Neked 93/100. Hát... szerintem... Ez így, én ezt nyilván magamból tudok kiindulni, tehát ugye a saját értékrendszeremet megvizsgálva, ez alapján ez teljesen reális 93 pont, tehát így Annyit kell tudnotok még erről az egészről, hogy az időt, azt nem reális az időnk, mivel mi végig beszélgettünk közben. Nyilván, hogyha otthon egyedül szívjátok, akkor ez majdnem egy 10-15 perccel rövidebb lesz ez a szivar. De egy óra minimum. Egy óra az átlag. Elméletileg azt írják, hogy 55 perc és 70 perc között van az égés ideje. Nyilván az élvezhetőséget is belevesszük, mert igazából, hogyha valaki akarja és el akarja durangatni a szivart, azt akár 40 perc alatt is megteheti, viszont ezek az ízek nem jönnek ki. Az 55 és a 70 perc közötti előre mért, hogy így mondjam, szivaridőtartam, az arra vonatkozik, hogy valaki otthon leül a szivarral, vagy egy társaságban leül a szivarral, és enyhe beszélgetés közben, tehát nem úgy, mint mi, hogy végig próbáljuk dumálni, és végig próbálunk titeket informálni a szivarral. Ez mindig attól függ, hogy egy meggyújtástól mennyi idő alatt történik meg. Mi nekünk ezért mindig tágabb lesz ez az időtartam. Hát mindig 10%-ot nyilván hozzáadhatunk, lesz persze. az időtartam, és ahogy látjátok, teljesen más Gerinek is az ideje, mint az enyém. Nekem, ahogy az előbb is mondtam, 1 óra 21 perc 48 másodperc volt, a tiédet szerintem mindenképpen várjuk meg még a műsor végével. Igen, még azért van egy pár. Mert az mindenképpen szerintem fontos lesz, az, hogy te is tudjál egy olyan részt belerakni, hogy hány centinél próbálod lerakni, és hogyha ezt lehet talán egy ilyen kis utolsó szónak is mondani így a részéről, nekem per pillanat van kedvem még egyet elszívni, van kedvem még egyet úgy elszívni, és nyilván ez egy kicsit nekem más, mert ebből a humidorból ezt a szivart kivenni nyilván egy sokkal nagyobb élményt nyújt. Dani, ez egy kuriózum, tehát eleve. Úgyhogy azért is szerettük. Én nagyon szépen köszönöm tényleg azt, hogy megkaptam ezt a 389/400-as sorszámú humidort. Nekem van még másik sorszámozott humidorom is otthon, az például a Marius Wizernek van egy 300-as limitált számú humidorja, az pedig nálam azért, mert az 1-es számot akartam szeretni, ezért egyszer megkérdezte tőlem Vlad, hogy mi a kedvenc számom, én mondtam, hogy 1, 11, 111 igazából ezek nyugodtan, mert hogy mondta 300-ig mondhatok számot, másik pedig nyilván a 12-es, az pedig a születési dátumom, hogy így mondjam, úgyhogy igazából nekem ezek a kedvenc számaim. És hogyha még megengedsz egy-két gondolatot, Dani, akkor ugye, hát nekem még azért van még egy jó 2-2,5 cm. Nem hiszem, hogy el fogom addig szívni még a Dániel, viszont ugye a Connecticut, amit már meséltem korábban, hogy említettem, hogy a Connecticut borítólevélnek van egy olyan tulajdonsága, lehet, csak számomra nem tudom, kicsit zavaró, hogy ugye egy idő után, tehát amikor elérek az utolsó hamar, akkor nekem ilyen mandulás keserű lesz. Ez egyáltalán nem. Tehát ez nekem volt a legvégén egy mandulás íz. Inkább ilyen, most nagyon borsos lett a szivar, de nyilván ez annak is köszönhető, hogy már nagyon a végén járok, de
Nekem például Nagyon a bors, a fekete borsból, ami nagyjából 3 vagy feléig volt a szivar, az a végén fehér borsra váltott át, és a végén azt mondom, hogy tényleg úgy, ahogy a leírásomban is volt, hogy a szivar az első 2/4, tehát az első fele az sokkal jobban élvezhetőbb, mint a második fele, és második 2/4, vagy 3/6, vagy 4/8. Nagyon szép. Szivar második fele. A szivar második fele az nem volt számomra annyira élvezhető, ezért is próbáltam így nagyjából elmondani nektek, és nagyjából érzékeltetni azt, hogy én mit szeretek ebbe a szivarba. Én igazából nem tudok rosszat mondani a szivarra. A 89/100 szerintem igazából nagyjából reális, hogyha azt mondom plusz-minusz 5. Szerintem is, Dani. Plusz-minusz 5, mert hogy ezt mindig úgy vegyétek, hogy a mi értékelésünk az per pillanatnyi értékelés, per pillanatnyi élvezet, per pillanatnyi kajálással, per pillanatnyi telebendővel, vagy éppen nem telebendővel történő szivarozás. Én ma úgy jöttem el erre a szivarra, hogy én igazából csak kétszer kajáltam, hogy ilyenkor már 3 vagy 4 szoktam kajálni. Úgyhogy én igazából... Az mondjuk volt 5 sülcsirke, meg nem tudom, egy fél roston sült malasz, nem, de nyilván nem. De... Csirkét nem eszek, de gyakorlatilag igen, tehát teljesen más most a szivar érzékelésem, és most per pillanat én azt mondanám, hogy én szívesen ennék valamit hozzá a következő szivar előtt, és nyilván akkor is már teljesen más lenne, mert nem mindegy az, hogy marhát eszel, nem mindegy, hogy édességet eszel, nem mindegy, hogy mit eszel hozzá. Nagyon, nagyon ki tudja, illetve nagyon el is tudja nyomni a szivart. Ezt mindenképpen kell tudnotok, hogy egy-egy szivarhoz fogyasztott italok vagy ételek teljesen megváltoztatják a szivarnak az ízérzékelését. Ezért kiváló a víz. Így a víz az, ami a legkevesebb ízt veszi el, és a legkevesebb ízt adja hozzá. Minden egyes kaja vagy ital nagyon sok ízt vesz el, és nagyon sok ízt ad hozzá, mert hogy reálisan úgy kell értékelnünk egy szivart, hogy a hozzá fogyasztott étellel vagy itallal szoktuk általában értékelni, és ezt nagyon fontos mindenkinek tudni, hogy minden egyes étel vagy ital vesz el és ad hozzá ízeket, ugyanígy megteszi ezt a víz is, és víz is igazából az, amelyik a leghomogénabb, tehát nagyon kevés ízt vesz el és nagyon kevés ízt ad hozzá, de már egy kávéval való fogyasztása, vagy bármivel való fogyasztása az már hozzáad. És itt jön a következő kérdés, amit viszont a Geri felé szegezném, hogy te milyen itallal és milyen étellel ajánlanád ezeket a szivarokat? Ital, hát ez egy klasszikus, mármint csak a formátum miatt is, ez egy champagne, egy pezsgős, ez egy igazi pezsgőszivar. Jó érelt ez az élesztős, klasszikus, akár egy Röderer, de számtalan francia márkát említhetnék. Nekem ez egy pezsgőszivar. Aha. És étel? Ugyanúgy kortyolni. Étel, hát én most korábban egyébként rántott vargányat ettem, amit én szedtem az erdőben. Azután ez fantasztikus volt, nyilván az már pár óra eltelt azóta. Étel, hát figyelj Dani, talán valami, ehhez mondjuk ehetnénk akár nyilván egy sajttál, egy nem túl erős, nem túl markáns sajtokból készült válogatási tökéletesen, vagy akár mondjuk egy ilyen vajas. Én ezt el tudnám képzelni, hogy a szivart akár egy nem tudom, egy ilyen, tulajdonképpen egy ilyen, nem roston, hanem azt mondom, egy kicsit olajban, vajban sült még tengeri hal mellé. Ez még egy kicsit ilyen, nem tudom, vagy egy ilyen vajasabb, krémesebb spagettivel el tudnám képzelni. De így egyébként tökéletes, hogy itt ülünk egymás mellett. Azt mondom, hogy ez így nem tudom, minden adott volt ahhoz, hogy újabb élményekkel gazdagodjunk, illetve nyilván ez a remek, nem tudom, lelki állapot, vagy remek körülmények, ezek tükrözik a pontszámot is, vagy a pontszám tükrözi a remek körülményeket. Úgyhogy csak köszönöm, Dani, és mint mindig hálával tartozom, és tényleg kóstoljátok meg a L'Ambassadort, mert ez egy fantasztikus szivar. És még egy utolsó gondolat, ugye ezt már mindig eljátszom párszor egymás után, de most általában mindig az utolsó gondolat, plusz 20 perc, nem, most nem lesz 20 perc, hogy ugye nálam a jó szivarnak az ismérve az, hogy el tudom szívni a végéig. És ugye ez a szivar, és érdekes, hogy ez a szivarnak az eleje, és nekem pont folyt volt, nekem inkább ilyen fehér borsos volt, és később lett inkább fekete bors. Viszont ami nagyon-nagyon érdekes, hogy és az eleje a szivarnak kicsit szárt, ez amikor kiszárítja a szádat.
És most meg, tehát amikor összefut a nyál a számban, tényleg, tehát most ilyen, és ezekkel a szivarokra szoktam azt mondani, hogy zamatos a szivar. Tehát amikor eszel valamit, és szó szerint összefut a nyál a szádban, na ez a szivar, ez pontosan olyan. Kiváló szivar. Hát akkor remélem, hogy ti is így gondoltátok, illetve ti is így vettétek. Ott a És vége. befejeztem a 1 óra 32 perc, 43 másodperc. 1.32. Hát és ez egy olyan, azt mondom, hogy ez egy 2 centiméter. Hát Geri, én nagyon szépen köszönöm azt, hogy Én köszönöm, Dani. emelted a jelenléteddel a műsor fényét. Én nagyon szépen köszönöm azt, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a műsort is. Ne felejtsétek el lájkolni, illetve követni az oldalt. Azt mindenképpen jót tenne nekünk, illetve a műsornak, hogy minél több. Hogyha bármilyen hozzászólásotok van, azt megköszönném, mert azáltal nyilván így tudunk fejlődni, illetve igen, pontosan. Egyre előrébb. Illetve a műsor fejlődni. Akár csak az, hogy jó volt, vagy nem volt jó, vagy mit javítanátok a műsoron, azt is megköszönném, hogyha hozzászólásokba írnátok, mert azáltal nyilván a műsor mindig megy előre. Ne felejtjétek el, hogy a műsor mindig van egy élő csetelés közben, én mindenkitől meg szoktam kérdezni, hogy milyen szivart szívtok, nyugodtan írjátok oda, ne legyetek a inkognitóban lévő nézők. Az előző adást egyszerre a premiernél a legmagasabb szám, az 13-an néztük, az előző a Arturo Fuentét, azt pedig 16-an néztük, úgyhogy minél többen nézzétek a premiért, én azt megköszönöm. Ne felejtjétek, hogy tetszett a műsor, akkor osszátok meg a barátaitokkal, ha pedig nem tetszett, akkor pedig az ellenségeitekkel, hogy ők is szenvedjenek. Én köszönöm szépen még egyszer, Geri, hogy itt voltál, hogy veled élvezhettem ezt a szivart, ez felemelő volt. És köszönöm szépen a rendező uraknak is, hogy itt voltak. Szépen. Köszönöm szépen Gábor és Feri. Lehetek jók, mindig tudjátok azt, hogy a szivar az mindig alkalmas mindenre, és ne felejtjétek el, csak füst és más semmi. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, köszönjük. Sziasztok, szép estét, szép napot. Sziasztok. Köszönöm, Derikám. Köszönöm, Geri. És ami szintén nagyon-nagyon érdekes, parancsol rendező úr. Dehogy is, én kubai szivarnak értem. Én meg aztán... Nagyon tudod, végig majd itt ülünk, tudod, és akkor Gabi, Lész, kérlek, mutasd meg a márkát. Egyébként a következő az, ami súgógép. Tudod, ez olyan, mint egy szarul leforgatott, vagy nem tudom, elkezdett sorozat, és akkor le kell cserélni a színészeket, tudod? Nem. Vagy éppen nem tudom. Kezdjük úgy is. Ja, bejön az új Tilda. Na, hát akkor... De ezért nem lesz benne. Még nem? Már kezdődött, de kívánom. Sziasztok, üdvözöllek titeket!